Yo, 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 yo. Because they were contested, they were one of the underrated teams that started to perform well, and lots of high hopes about them going into the season. So maybe it could be true because they didn't win. Well, yeah, clearly, right? There's a sample size of one, so obviously it means the curse is true, right? Like clearly, it's real. They failed in that sense, right? They are part of the curse. The curse is the evidence. But let's look at the next one before that. What happened the season before that, Minnie? Yeah, season before that was Queasy and Venno, and they won the grand finals, of course, that season. Of course, they won the Cash Cup as well right before that. This was an absolutely incredible season for them, absolutely popping off in the grand finals. 6 out of 12 games victory royales. That was a solid performance from them. So maybe we're getting a little bit of a 50-50 here, Levin. Sample size of 2. Reason to support, reasons against it. I mean, what are we thinking? Curse erase, basically, is what you're telling me, right? Not yet. Instantly. Okay, not yet. Okay, you know, since you're saying not yet, what happened the season before that one then? What happened then? That was Queasy and Venno again, who actually won the Cash Cup before the grand finals. If you try and circle back to all the way back then, they didn't end up winning the grand finals in the end. They won the Cash Cup, but didn't end up winning the grand scores. That was Tayson and Mustache who won that season. I think a lot of their issues there was, the shockwave hammers, which, a lot of people were questionable about. Weren't quite as popular with the high grand teams. They got chopped out more often than not. So it wasn't a curse, it was the meta. Jó. Na, itt is vagyunk. Itt is vagyunk. Assza, jó, hogy lenémítottam a streamemet. Not as well as we've seen from some of the other players who won the Cash Cup in the Grands. They actually ended up placing 6th. Of course, this is Chapter 3, Season 3. Janice and Vidil won that season, and that was all the way back when it was Brave came. Szóval, Lots of questions about this duo going into this. So itt már láthatjátok, itt megy a stream. Közben. This is now a couple teams where they've won the Cash Cup before, and then they haven't gone on to win Grands. The only one that managed to do it was Venno and Queasy. There's one more season though, right? There is one more season of evidence we got to look at, and that was in Szóval. that Aqua and Venno won that Cash Cup in Chapter 3 Season 2. Itt van nekünk egy rezolónk is. They won that season. Van egy védálunk is. Megnyitom azokat az embereket. Szavaz Donesco. Élek hát, élek. Itt keresem azokat, akik játsszák a finals-t. Itt lehet nézni. Szóval. Wow, what incredible investigation work. I'm sure that Igen. the LAPD will come calling soon, boys. Can I just ask one quick thing though? The Cash Cups, it's not the same lobby that we're going to see today, is it? Itt vannak mongrálék. Rezon és védál. Nem tudom, hogy hajoltam, nem játsza. Vagy igen? Javítsatok ki, hogyha tévedek. Yeah, I was trying to think about who was my pick for winning this FNCS Grand Finals, and even though we just kind of broke down the fact that there could actually be a curse about winning the Cash Cup, I thought, yeah, let's go with Janice and Flick, because for me, this is the duo that is primed up to win this FNCS this weekend. They're two incredible players. Of course, Janice has won FNCS titles in the past, 3 of them, in fact. So this is a team that have been performing very, very well this season, and I wanted to have a little look. I wanted to have a little look at one particular game from these guys in the past to really highlight why they're so good, why they're Itt van Venno is. No delay-jel játsza. Very, very split when going for these storm surge tags. In this instance, they're uncontested today. They're contested, so maybe we'll see them doing that a little bit less, but so much control over this entire area. You can even see going out towards this bush area, they get so many storm surge tags from this. And look at this as well. They're actually using one of the Crash Pad Juniors in conjunction with one of these slurp barrels that actually has the flowberry effect in it. Not many people Szavasz, Kodi. Téged is régen láttalak már, hát nyilván, ugye. Elég rég volt, így van, 1000 éve. Most úgy döntöttem, hogy kedvem van elkezdeni ezt az egészet, aztán
Most így vagyunk, így vagyunk. Yeah, I like the train rotations. Frankie knows all about that. Most jól is jött ez a Grand Finals is, hogy ilyenkor van. Aztán, ja, meglátjuk, hogy mi lesz. At that spot, their team that doesn't have quite the same level of grand finals experience. I think Janice and Flixie will take great advantage of that. I think, you know, when it comes to earlier mid game, they're definitely looking strong. Én még mindig a mongráléknek szurkolok. Régen is neki szurkoltam. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy mi lesz. Itt van ugye a Fortnite-nak is a közvetítése, őket fogjuk leginkább nézni. Mert ott látszik ugye egészben a game. De hogyha valakire rá akarunk nézni, akik játszanak, akkor természetesen belenézzünk mongrálékba, hogy hol vannak, megnézzük, hogy állnak, milyen lootjuk van, stb. Belenézzünk akár rezonékba, védelékhoz, ugye ők azok még, akik játsszák a Grand Finals-t. Nem tudom, ha esetleg van még valaki, akiről tudtok, hogy játsza és streamel is, akkor elmondhatjátok esetleg. Akkor őket is megkeresem, és akkor rájuk tudunk nézni. Esetleg meccs közben, hogyha valakit érdekel, hogy milyen lootjuk van, hol helyezkednek el a pályán, stb. I'm backing, you know, in terms of their game plan. I do think things look strong, and I think they are definitely the favorite. I think in terms of, if you looked at every team in the lobby, you'd say these guys have the best circumstances. But I don't know, Frankie, things look perfect. They look a bit too perfect. I feel like FNCSs don't quite go that way. There's more to it than the game plan, and for that reason, I think it's going to be Venom that walk home with it. I don't think it's going to be Janice and Flixie. I like them as a duo. I believe in them. I think they're confident. But I think the key difference maker is that when you look at teams that have done it before and have, you know, the most, you know, cool, calm, collected nerves in the high stakes, I think Tayson and Veno defo have that edge over them. Of course, Janice does. He's won many FNCSs, 3 in fact. Flixie though, it's going to be, you know, one of his first times really. A mongráléknak 2 perccel kevesebb a delay, mint védeléknál, szóval az majd egy kicsit összezavarhat minket. Igen, itt van Tayson is, ugye, ő azért elég sok FNCS-t húzott be magának, 5-öt pontosabban, ha jól tudom. Aztán majd, hogyha elindulnak a gémek, akkor felhangosítom, csak egyelőre még nincs szükség arra, hogy itt bölcsön a háttérben. Igen. Játszok ezt szerint a map promók azok mennek rendesen. Recent Cash Cup. He was getting 4 snipes in a minute. There's a crazy snipe here onto Queasy, his old teammate. Veno this season with a sniper has just been unreal. Look at this one onto iDrop here. iDrop edited open for half a second. I asked iDrop about this and him, and iDrop was like, I couldn't blink. I blinked and it was done. I didn't know what was going on. Veno with a sniper is absolutely unreal. I think he's going to be a real problem, and I think he will be the surge solution for them. There'll be games where they look like they're down and out, and he'll just come out with something, knows how to lead the lobby in damage. Veno is going to be a serious problem, and it's Veno and Tayson at the end of the day. Mini, I think they'll be good with Surge, and they'll get to many end games. Yeah, it seems like that is something that they're happy with right now in terms of Surge. I think they're going to run into a few problems personally. You highlighted how there's around them there. Not getting that early surge is going to be majd meglátjuk, hogy mi lesz. Egyelőre a delay miatt még 3 perc van a Fortnite-nál is. Mongrálék azonban most
when it comes down to grands, Nem. you're always looking at what teams Igen. consistently make it to endgame. If you're Most a dobta team be. that you can say confidently Szóval sorry, 6 out of 6 endgames, majd érdekes lesz, mert rezonékat pedig hope day 2, right, with the whole 1.5x point. másfél perc múlva dobja be. Very much can do that. The main thing for me though, the main A thing Fortnite az 2,5-3 perc. Szóval ez így érdekes lesz. De majd meglátjuk, hogy kiket nézünk. Sometimes, Levin. That's my main problem. That's my main concern. And although it seems like they have fixed that over the last couple of days, the last couple of events, this is grand finals. This is where the pressure's on. They're going to make a decision, and they might make the different decisions and not agree on things. That clash of heads there, I think that's going to be a worrisome thing for them today. I definitely think that's a fair concern. It's something they've struggled with, and it was something that worried me. But I think you look at the last week, and I think the dynamics sort of changed a bit. A lot of the friction they were having was, you know, due to sort of Tayson, you know, sort of warming up towards FNCS. Tayson's, you know, hot right now. He's feeling it. He is in Tayson mode, and I think Veno's identified that, and he feels more comfortable taking a step back and listening to him, allowing him to lead. I do think they'll be better when Tayson leads this duo. Spoke to their coach Bloodex. He said, look, Veno, he's sort of almost in puppy mode a bit more, right, where he's willing to sit back and listen, and I think that will benefit them. And another thing that I thought I should mention, right, is that these guys are probably the best fighting team in the world right now. When they are fighting for caches, it might be one of the most unfair things. I would hate to be a team that has to fight these guys for a cache, because you just the fight's going to start with Veno hitting you from 100, you know, with a snipe of some sort. Mongrel már, amint látom, le is nokkolódott. No, I almost went to them. Bassza meg, gyerekek. Oh, bro. That's so annoying. Hát, How is that drop on the left better? Mongrálék I thought I had it, but I couldn't look back. ki is haltak teljesen. In all those situations where the cash cup was won by a team, the kerülnek FNCS, but Hangosítunk. the team that went on to win grands was always the team that eliminated them the most in that cash cup. And do you know who eliminated Janice and Flixie the most in the most recent cash cup? Tayson and Veno. Tayson and Veno. So if the curse is true, Tayson and Veno should win. All right, here's what I'm going to say, boys. I think Tayson and Veno have got the most chance of getting victory royales when they get to that endgame position, but they've been so inconsistent for that. And if they hadn't got that victory royale golden ticket, we might have seen them struggling to be in that top 10 because of that inconsistency. Janice and Flixie, though, I am convinced top 10 is at least a guarantee. But you know what? There are no guarantees in the world of FNCS. So all we can do really is watch the action unfold. Welcome to the grand final. What makes a champion? A champion is someone who ain't afraid of the big stage. A champion is someone who stands tall against any opposition. A champion is someone who can do it not once, not twice, but 5 times. A champion isn't someone who never fails, but someone who never quits. A champion has an edge. They have ice in their veins, they can't be cracked. A champion is someone who can step away from the battle bus for 2 years and come back like they never left. Champions innovate, champions inspire, champions conquer the world. Again and again and again. Champions can do it when the lights are the brightest, and they can come from the shadows when you least expect it. Champions come from far and wide to show you how great they are. A champion's journey begins long before a title is won. But the grand finals is the road all champions must take to reach their destination. This is the place where they make it known. Are you ready? This is where champions are crowned. Na hát meg is volt itt a kis bevezetőnk. 18 FNCS champions are competing today. A combined 39 FNCS titles between them. And after this weekend, Jacob, we'll have 2 more. This
is the EU FNCS Grand Finals. And already we're starting off hot. A fight I think everybody has had their eyes on since his return. Mongrel and Igen, itt Savage. is vannak Mongrel mongrálék, down, but Savage hogy is his chance to meghalnak. go big. 35 shields. Well, not a lot being drained off, but shots on multiple members. Savage has one almost going down altogether. That's Nate, but the fight continues. Savage goes down. Igen, even hát with a mongrálék meg is haltak az első Mongrel meccsbe. have to try again in game 2. Nate Lane, quick to Elo's De hát off the bat. holnap, azaz vasárnap szintén lesz stream, szintén közvetítem a Grand Finals-t, és ugyanúgy lesz esély a mongráléknak, főleg, hogy holnap 2 vagy másfélszer annyi pontot kapnak mindenért, mint ma. Szóval ha a mai napot valaki esetleg rosszul indítja, holnap nagyon nagyot lehet comeback-elni. Szóval készültek fel. Queasy hasn't started yet on Thomas HD, so Cringe and Noms will be able to get back out as a duo quicker. It's about how fast they want to try to go ahead and push in, and right now they got the green light. They're immediately trying to bull rush in. Queasy outside of the door gets the revive. Queasy és Thomas HD arcát láthatjuk közben. Lávislerbe ugranak, amint láthatjuk. Medálért és a jól tudom a sotiért. Thomas HD-nél van 2 medkit, az egyiket el is fogja használni, így van. Nagyon fontos számára, ugyanis 30 élete volt már csak. A huge find for Queasy and Thomas to kind of start this game off. Now, against Noms and Cridge, they're just completely outmatched in terms of material, in terms of utility. All Thomas and Queasy do is need to give themselves a green light to go ahead and try to fight this, and they're going to be more than enough ready. Issue is taking engagement here when their opponents have such an elevation advantage on top of the lavish layer. Arra leszek majd kíváncsi, hogy a szerverek hogy fogják bírni, mert ahogy láttam az elődöntőben, hát a mongrálék meghaltak egyszer-kétszer. Elég furcsán. Meg úgy összességében a szerverek nagyon-nagyon rosszak voltak. Itt van Pink és Vico a képernyőn jelenleg. Próbálnak óvatosan. Közben itt hatalmas csata tört ki ismét Thomas HD-eknél. Lávislerben. Úgy látszik, Cringe egyedül maradt, és meg is ölték. Thomas HD és Queasy pedig megszerezték maguknak Lávislert, és most már az övék a bot, valamint a belejáró medál és a shoti. Ugye az autó shoti. Hoppá. Az egy okos távoli edit volt. Közben nézzük, itt Ruin Race-nél 3 csapat is van a környéken. Itt is valószínűleg lesznek harcok a Storm Surge szerzés érdekében. Ugyanis itt van Védel és Rezon, ők rájuk tudunk nézni. Akár most is, hogy sikerült-e megölniük a csapatot, vagy hogy állnak. Amint látom, egy ölésük már van is. Közben Mongrál is nézi a streamek. Közben Védel láthatjuk, hogy szerezték azt az egy kijüket. Aztán valószínűleg adják a társát.
They do have the edge on this engagement. megszerezték They a want to make sure both kellő players get healed up before Bumszers even taking damage-et. the 2v1. They can see now wall replace is coming through, but they're almost waiting for that perfect moment to strike. As now Resin continues breaking through the opponent. Is feeling nervous. Grapple blade made or put up to good use now, and it looks Akkor like valószínűleg így Prism's sikerült gonna get out of there. elmenekülnie Yeah, give me a szólónak, ezért nem sikerült megszerezniük a másik kill. Knowing their roles as well, giving on over Elmenekült. purple hammer pump on over to each other, making sure that they have enough. But this is a fight I feel like we've been seeing all weekend long. Kiro and Kuduo versus Vico and Pink for that forecast tower. You see full control all over to Vico and Pink in terms of the card, but being able to use it's a whole nother story. They got to go through Kiro and Kuduo to make that a possibility. Deja vu is what I'm feeling Nem from this tudják duel. We've seen it összeszedni a time and time towernet, again. beaktiválni. Kiro Kuduo going up Alattuk against Pink alattuk and van egy Vico for csapat, this forecast tower. We know how akik, impactful it can be for the rest of the match. Showing akiket meg kell ölniük, upcoming hogyha zones before they appear. It's important. It's és part ha of their meg game plan akarják szerezni a to secure it, but it also opens up Forward, that yep. extra risk, Jacob, where you kind of have to take that back and forth engagement. And with one team turtled up around the forecast tower, the other one up above, they don't want to waste time here. Yeah, that's perfect wording. They don't want to waste time. They had 8 materials on one of the two players there. They have to disengage. They have the cards. They don't have to worry about the forecast tower going on over to somebody else. So they're just going to farm up. Hopefully that team does disengage. That way they can get the free forecast tower. But we'll see how that one goes with how... Hopp, mert a csatát sniperolták. Merstesnál ott van a Lega Shotgun és a Mythic AR is, valamint a medál is náluk van, amit egymásnak fognak adogatni valószínűleg, amikor letörik a shieldjeket és van idejük. Itt van Tyson és Vino, és Vinónál is egy egész jó loot van. Are going to be the third party, the extra duo that says we want a piece of that action, forcing now both Nálam egy duos lila to sniper, kinda walk ami away from nagyon it. jó I lehet believe it was stormszert Vico szerzésre, had hogyha that esetleg card. el tud találni vele valakit, vagy akár So, fejbe I don't lövés think le is anybody's nokkolja. secured it yet. Yeah, not just yet. They're not going to be able to. Pink and Vico ran away. They disengaged. Kiro and Kudo doing the same thing. Aztán Venno and Tayson, probably from Grand Glacier, saw that it was nála van still egy up. lila SMG is, szintén elég erős, át tud vele menni a falakon, be tud menni bárkinek a boxába viszonylag gyorsan, és akkor akár most a snipert használhatja is. Itt van Seti és Kemi, vagy Kami, vagy nem tudom, hogy kell mondani a nevüket. Kami and Seti, who were tied for the most victory royales in the qualifiers with Vico and Pink. And you know why. This duo screams consistency. They had some rough patches in the semis to make it here. But now it's game day, Jacob. Grand finals, 2 days of competition. And they're going to choose to stay in the zone and fish up a little bit with those shield breaker EMPs. Nem tudnak bemenni a körbe, mivel van egy csapat, aki letartja őket. Szóval halázniuk kell. Itt van Jenis és ki az? Flixi. Reckless Railways-ba ugrottak. Jól látom, nem ugrott ide senki, Uncontestedbe megkapták a helyet, formolják a vasat. Jól állnak viszonylag Matiból, 3-3-3. Jenis, Flixit nem tudjuk még. Esetleg lehet, hogy meg kéne mutatni, vagy olyan helyre kéne kapcsolni Epic Games, ahol mondjuk van is valami akció. Jó, itt van Flixi, neki is nagyon jó a lootja. Még több nyersanyaga van, már csak téglát kell farmolnia. 50-et. Van nála egy zöld sniper, van nála lila AR, kék shotgun. Úgy látom azonban a SMG-t, a Mythic SMG-t nem hozták el. Nem tudom milyen megfontolásból döntöttek így. De van nála 3 Big Shield is, ami nagyon jó lehet. De nekik is viszonylag nagy esélyük lehet.
megnyerni ezt a mérkőzést. Ahhoz még egy jó pozíciót is el kell foglalni. So that way, when they do overstay, they're welcome in the zone. It's not going to be too damaging to them. And you see the threshold ezt a két embert, akik jelenleg a képen. Storm Surge here in this FNCS. And if you guys don't know Storm Surge is, it's a mechanic built into the game to force action within one another. And those on the left are going to be the zones. On the right is the remaining players. Láthatjuk oldalt. Hopp, egy Milánka, szia! Üdvözöllek. Tudom, te voltál eddig is ez az egy néző. Én neked beszélek itt. Ez a base nem biztos, hogy így van, tehát ez közvetítésen máshogy nézhet ki. Itt van iDrop és Nebs. iDropot ismerem, ő. Hopp, itt van Ilias, szia Ilias. Igen, láttam, Mongrál meghalt. Második csapat. Haltak. Aztán ki tudja, hogy mi lesz az ő sorsuk a holnapi napon. Vagy akár a következő 2 gamebe. Vagy milyen 2 gamebe, következő 5 gamebe. Hát ugye összesen 12 game lesz ma és holnap. Mai nap 6 és holnap nap 6. Aztán majd meglátjuk, mert ugye holnap másfélszer ennyi pontot kapnak a csapatok. Szóval aki mai nap rosszul teljesít, az holnap az holnap, azoknak holnap van esélyük comeback-elni. Megérkezett a sziget, amint látjuk, 3 csapat is egyből megérkezik. Flixi, Janice, jönnek Taysonék is. Egyszerre 3 csapat megindult a szigetre. Abban nem vagyok viszont biztos, hogy a sziget az ezen a versenyen is 15 pontot ér, mint a többin. De elképzelhető, hogy azért jönnek a szigetre, hogy ezt a 15 plusz pontot, amivel ez jár, megszerezzék. Itt vannak Taysonék, itt vannak Flixiék. Itt van egy harmadik csapat, aki pedig Mixon és valaki. There are rifts that appear that a lot of duos will be boxing up on. There's launch pads on the Rift Island that you can use to rotate. There's so many factors, so many benefits that you can get from this location. But for right now, it's all about damage. Yeah, and I can see the forecast tower car just left there on the ground. Pink and Vico, I really don't think they had a chance to actually grab the forecast. With Kiro and Kudo contesting it, Veno and Tayson making their way, it's almost one of those things in the game that's very, very useful that goes to the wayside. Pink is going to go ahead and lead that charge. Vikónak nem túl jó a lootja. Azonban van nála egy grappler, ami hasznos lehet a rotationbe. Behozta magához a 2 minishieldet, amit be is hiszik. Azonban csak egy szürke SMG és egy szürke shotgunja van, ami annyira nem túl jó. A csapatoknak ugye figyelniük kell majd a Storm Surge-re. 72 csapat van hátra. 38 csapat van hátra, 72 ember él még. Maybe even a fifth if you look a little bit more down towards the south. A couple solos scattered in and out of that as well. Have to be very. Na, ez egy elég érdekes bázis. Na, ilyet még nem láttam. Na, ez új. Ez érdekes egy bázis, de sajnos el kell hagyniuk, mivel nem sokkal, de melléjük szűkült a kör. Náluk van egy lokon pisztoly. Ez a bázis, azt mondod?
such a massive sky base like they've done in the past. There is a bit of materials down below Most már nem. that they can reform up on. Még mindig megy a szigeten a harc. To lock onto their opponents as they're És hát most már nem harcolnak, de még mindig itt vannak a szigeten. Taysennek nincs sok AP-ja, de amint látom most már elkezdett medkitezni. És sikerült megszerezniük a lootot a szigetre. They have the Flowberry Fizz, so even though it is in this zone, Takata, Rift Island, the zone pulls so far away from it. Taysennek is Venónak pedig 56-tal vannak csak a limit fölött. Már csak 44-jel, szóval nekik gyorsan Storm Surge damage-et kell szerezniük ahhoz, hogyha szeretnének tovább túlélni, és nem szeretnék, hogyha a villámok csapkodnák őket. Ugyanis nem csapkodnak kicsiket azok a villámok, valamint addig fognak, a képernyőn láthatjuk Jeniszt és Flixit, egyből megkezdődik a box fight, rászálltak egy csapatra, Storm Surge szerzés reményében, beboxoltak melléjük. Még mindig 44-el vannak a limit fölött. Vinónak esetleg lehet, hogy a sniperrel kéne nézni. Esetleg, hogy van-e valahol ember, akire rálőhet. Így is van, elő is vette. Az eltalálta volna az embert, akkor azzal talán megmenekülhettek volna. Már csak 33-mal vannak a limit fölött. Már csak 31-jel. Gyorsan vagy át kell venniük a falat, vagy be kell gyorsan ugraniuk a boxba, hogyha nem akarnak meghalni esetleg. Mi az, hogy esetleg? Magyarul majd megtanulok beszélni, nyugi. Taysennek nagyon jól útja, majd lila a shotgun és a Mythic AR. Ha jól látom, akkor ők Grand Glacierbe ugrottak, ugye? Ott található meg ugye ez az AR. Huge amount of damage. Sined's got to be careful though. He can't deal too much damage to those builds to break it down, just like the counterparts. Taysenék 80-nal vannak a sebzés limit alatt, úgyhogy nekik gyorsan kell valamit csinálniuk ezzel. Meg kell próbálniuk beugraniuk boxukba, vagy esetleg más emberekre nézni, akik éppen rotételnek be a körbe. Mivel befognak. Milyen befognak? Meg fognak halni. Igen. Mindig 40-nel vannak a limit alatt. Bement. Tayson benn van a boxban. Lenokkolták Venót. 50 HP. Megölték, 1v1 van. Pablo's trying to heal up. Tayson's trying to give himself more space. There is a chance he can get Veno back, but Tayson megpróbálja felszedni Venót. perfect plays to give himself a chance back into this game, but Vaniac Sined, they hear noise going down and they focus the other solo out. So Veno Tayson, I think this is going to be successful and another chance into this game. Ez érdekes, Venó és Tayson. Sikerül fölélesztenie Taysonnek Venót. Szóval... És most már van is Storm Surge damage-ük, ugyanis megöltek egy csapatot, valamint a másik játékost is eléggé lesebezték. Itt van Malubuka és Mörztes. Még mindig nála van a... Nála volt eddig is a Legapump és a Zár. Vagy lehet, hogy megölték azt a csapatot, akinél volt. Nincs túlságosan sok ammója az AR-be. Itt van Védál és Rezon. Hoppá.
Megmutatták nekünk, ahogy ők szereztek egy killt. Körbe vannak jelenleg. De a grapplert kihasználva gyorsan ki is jöttek. Azonban még messze vannak a körtől. Tovább használva a grapplert hamar bejuthatnak. Bekapják a találatokat. Nem vagyok ki hozzászokva ez a kommentáláshoz, majd egy idő után hozzászokok. Hát... Kidu meghalt. Itt van ismét Falcon, Tyson. Tehát Tyson és Vino itt van. Venónak és Tysonnek sincs túl sok életereje, hogyha szereznének két medkit, az nagyon nagy előny lenne számukra, ugyanis shieldjük van rendesen, valamint a lootjuk se rossz. Ott látszott egy villám, amelyik Utrikot csapkodja, ugyanis 82-vel van a damage limit alatt. Egyedül maradt, gyorsan csebzést kell szereznie, nem sikerült eltalálni a grapplerező játékost. Be kell ugrani a dobozba, már csak 80 ember maradt hátra. 80 élete maradt, még mindig a damage alatt van. És hát ez lett a végzete. Itt van Queasy. Queasynek is meghalt a társa Thomas HD, őket láttuk, hogy a Lavislerbe kezdtek, megnyerték a harcukat, azonban Thomas HD valamikor eleshetett. Itt volt Jaxiant. Geci gyerekek, nem bírok beszélni. Azt a kurva. Szóval itt van mellette Dixie and Janis. Queasynek beugranak hátulra a boxába, 15 élete van már csak. Yeah, the Thunderburst just doing so much damage. Even the Nemesis being on those builds, but 15 HP. Queasy just trying to get out, but there's still pressure for so many duos, so many angles. Top 19 is where Queasy and Thomas will go down in game 1. Hopefully that motivates him to keep going. Noah Riley és nem tudom, hogy ki a társa, mert csak annyi neve, vagy Index iPhone. De Noah Riley-ék vannak a High Groundon, ami nagy előny lehet számukra, ugyanis a High Groundon lévő ember, hogyha nem veszti, és meg tudja tartani a High Groundot a meccs végéig, akkor sok placement pontot sikerülhet összeszedniük, ugyanis ott, ha nem contestelik őket, és nem próbálják meg elvenni a High Groundot, akkor lefele pressure-ölnek, akár killeket is szerezhetnek, és nem valószínű, hogy meghalnak. Yeah, it wasn't a ton, but those siphon mats are getting him from point A to point B, allowing him to pop the big pot, get his shields back. Kami by Itt van Kami, ő is egyedül maradt. He's the one that typically does carry the HP heals. Top 16 still got more points to gather. Seti meghalt, ő is és közben Pink és nem tudom, Pink és Vico elesett. Janis és Flixi még él. A Storm elejére mentek. Már csinálják maguknak a dobozokat bele a körbe. Noah Riley és a társa, akit még nem tudom, hogy ki. Sajnos. Még mindig a High Groundon van. Rezon egyedül maradt, Védál meghalt. Itt van Malibuka, ő is egyedül van, nincsen sok HP-ja, 42 maradt mindössze. Azonban, Ami, aki szintén egy szóló, közben Noah Riley-éket contestelik a High Groundon, azonban lenokkolják és meg is szerzik a refresh-t, szereztek vele medkiteket, azonban Noah Riley micsoda van pampottól. És vissza is kerül már a High Groundra, van nála heal, Malibuka meghal,
Jenis is meghalt, Flixi maradt egyedül, medkitezik. Most már náluk van a Lega Shoti és a Mythic. Non-Rayleigheknek nagyon nagy esélyük van megnyerni ezt a játékot. Nagyon jól csinálják a high groundon, amit csinálnak. Itt van azonban még Cade és Dio, nem tudom ki. Őket se ismerem. 11 players up, 8 duos. Noah does not have any medkits in his inventory. Does Aqua have some if they want to play the heal off? But it looks like they might not even have to. Ja, Aqua. So much pressure is being put on second height on the players. Aqua és Noah Riley. Most már ezt is tudjuk. Cade még mindig nagyon jól csinálja, amit csinál. Már 80 pontjuk van, 4-4 kill-lel, és még mind a ketten életben vannak. Itt van a low groundon, Loki LD és Shaw is. És Loki LD meghalt, vagy megöli Aquát, és megnyerték. Noah Riley nem tudták megtartani a high groundot, Noah Riley meghalt, és innentől kezdve el is bukták a mérkőzést. Azonban másodikok lettek, valószínűleg lettek kíjeik, szóval valószínűleg elég előkelő helyen lesznek. Meg is nézem itt Fortnite-on belül. Noah Riley-k másodikok, a győztes csapat pedig 109 ponttal első, Noah Riley-k 88 a másodikok, Cade és az a 32 harmadik, Darky és Dark Liz negyedikek 68 ponttal. Ők már egész ele vannak maradva. Aztán itt van a 9. helyen vannak Rezonék és Védál, Flixi és Jenis 10. Malibu Kamerszes 11. Pink és Vico 16. a Kamiseti 17. Thomas HD és Queasy 18. iDrop és Nebs 19. Tayson és Vino csak 23. 14 ponttal összesen. Phaser és King csak 8 ponttal 25-ek mindössze. Legközelebb megmutatom a képet is, de így ez most csak elmondom. És hát Mongrálék csak a 49. helyet foglalják el egyelőre 0 ponttal. Tehát I think most people probably saying it's a bit of a shocker, right? Just because this is a team that, I mean, not many people had them on their radar. They qualified from lower bracket, you know, 3, right? The last day of the lower bracket, and it wasn't like they were in like the top 5 of that day. I think they came 11th or something, right? So they barely sort of snuck their way in, and they're in the grand finals and they've won the first game, looking very, very strong. I mean, this is definitely a surprise, but a pleasant one. Yeah, and to add to that, it wasn't as if the zone was right on their drop spot either. It was quite a central. hát Mongráléknak össze kell kapniuk magukat, hogyha itt bele akarnak kerülni akár az első 10-be. Itt nem tudom, hogy hogy fizet a top 10. Top 10 csak $15,000, csak $15,000. Itt a top 4-be, aki bekerül, az egész jó cash vihet haza, a top 6 az még egész jó. Hát igazából top 15 fölött $10,000. Úgyhogy Mongráléknak össze kell szedniük magukat, hogyha... Úgyhogy bele akarnak szólni.
long zones can be quite difficult sometimes, but whatever they did in that particular game seemed to have worked. And of course now that Ezeket a játékosokat, akik megnyerték a gémet, nem is ismerem. number one, the players have settled. We kind of understand how the lobby's going to look and how players are going to be rotating. So that then shifts as we move into the next few games. Well, as you guys have already mentioned, we had some really big name duos become solos during round one. So let's take a look at the leaderboard and find out who managed to hold on the longest. I kept writing on my notes, oh, so-and-so solo, so-and-so solo. It was very dramatic at points. Anyone really sticking out to you there, Levin? Hát itt is vannak a... Very obviously first place, right? As we Itt van a leaderboard, amit előbb mondtam nektek. Nem tudom, én az első 8-ban csak a Norrailit és az Aquát ismerem. Többi játékost egyáltalán nem. Utána ismerem a Védát meg a Rezont, ugye. Jenis, Flixit. These guys can be a big problem throughout the day. Yeah, I'm really intrigued as to whether they're going to do that, because this season in FNCS and in Fortnite in general, we haven't really had that height-dominant team that has just been consistently up on height, Queasy, Veno-esque from chapters and seasons. Itt van utána Merstech, Hen. As we take a little look at the next page, the leaderboard, we get to see some of our big name duos. Nate-et még ismerem, Pink, Vico, Seti, Kami, Weezy, Thomas HD, iDrop, Nebs. Malibu Crow Mustache making it into that end game as well. Not quite the fragging power that we like to see from those guys quite coming through, but it seems like they're just trying to adjust there to this these new Storm Surge changes that have happened as well. So that definitely had a big part to play. We saw lots of our teams falling at that point. I think the key thing that we saw from that game that is abundantly clear is that this is the grand finals, because so many good teams were struggling with Surge. And that's how you know you're in grands. Like, people don't realize it is hard, it is different from any lobby you've played all season, especially És éppen azt mondják, hogy a Storm Surge az nagy gondot okozott sok játékosnak. It's interesting to see that Janice and Flixie, as predicted, Mini, did cope with Surge really well. They looked like they were so ready for endgame, but they could only manage that 10th position, which kind of aligns with the last thing I said before we threw to the grand finals, which was top 10 is almost guaranteed for these two. But Levin, I want to know from you, what's it going to take from this duo to go all the way? Because Mini's already given his theories. No, it's a great point. I think when you look at their end games in particular, the ones that really shine the most are the ones where they're playing for height, right? And in those games where they've gone up and they grapple up for height, it's a lock, you know, you're really confident in them. When I was watching their games, the ones that concerned me were the ones where they weren't playing for height and they were going for mid-ground instead. And what I noticed was, it's not like they're lost when they're on mid-ground, it's definitely not the case, but they're not really great at converting a lot of those games into like a top 5 to, you know, top 1 to 5. A lot of those games end up being, you know, top 10s, top 9s, right? Really stretching the distance to get those extra placement points when they're playing mid and low ground is something that it seems to be a bit of a problem for them. So they're going to need a lot more height games is really what I'm thinking here. I'm going to defend my boys here, though. What they did do very well was getting that Storm Surge early, right? They put themselves in that position to be able to go up for height. Yeah, we're talking about Aqua and Noah on height. Will they be able to do it throughout the rest of these 11 games? I expect to see Janice and Flixie going for that at some point. And even we saw it from Tayson and Veno, one of our teams that we highlighted at the beginning of the tournament. These guys, they had troubles with Surge off spawn. It just shows that if you don't get those tags early on, it can cause some problems later on. We've got 5 more games to go tonight because we're treating you to a whopping 6 games per day of the grand finals. So without further Így van, még ado, 5. let's head in. 5 meccs van hátra. Already, FNCS is beginning to heat up. Game 1, the top Mongráléknak nagyon össze kell kapni magukat. Aqua got overthrown by Loki and Arian. What a fantastic Ott, hogy bármit akarnak, mert egy győzelemmel akár már vissza is jöhetnek. De ahhoz nagyon-nagyon jól kell játszani. You're gonna have to find refreshes while you're up above. You're gonna have to drop down, risk yourself a little bit to get those materials, but we'll see who's able to do it in the next game. As the battle bus is ready, let's get into it. In game 1, Takada, we saw a few of our favorites to win on day 1, win the FNCS, go down very, very early, even some before placement points begin to set in. This is 12 games throughout 2 days. You do not want to fall in the hole early, because that's where any team at the top of the leaderboard will take advantage. Aqua and Noah
looking uncontested as we switch over to the contrary. Mongrel, Na Mr. nézzük Savage Mongrálékat, mit up csinálnak. against Nate and Lane. It did not go the way of Mr. Savage and Mongrel in the first match, but will they be able to come out on top here? You have to be careful though, because throughout the semifinals as well, that third party just right across has played a role. Egyikük már le is ment a földre. Jól tudom, Mr. Savage. Lane is still on that chase, and there's no shotgun in the inventory of Mongrel either. It's been 1,209 days since Mongrel has competed in an FNCS finals. And does he still Egyikőjüket have it? megölte. Gets the first knock. Back into a 1 versus 1 situation. He's looking to take it. Yep. This is where Nate could play some mind games over there, try to go for the res, bait Mongrel to go to him, but the choice is definitely his. Mongrel. És Nate meghalt, azonban Mongrál Mongrálra rájön a third party. 2 max shieldes ember. A blessing is what Mongrel needs. Both players, 200 Hát, effective Mongrál HP in meghalt. shield. Mongrel now made some Kész. footsteps, made the noise as he has found some crash Kész. pads for the disengagement, but the crash pad Mongrálék is másodjára broken. is meghalnak. Both players now contesting each other. Both duos have been eliminated. That was another team. That wasn't Itt even van the King ones és that were Phaser. just outside of Shipit Station that usually try to third party. They went Ők somewhere se else, teljesítettek so they're túl really jól, trying to King cause meg is disruption halt. to get points where they can, but King's gonna get Phaser caught. megölte. Phaser's trying to save the day. He gets a trade onto Lunex, bringing it down to a 1v1, but no heals. Monier's gonna try to continue Nincs that pressure. HP-je, So Phaser 30-40 needs to find a way to HP-je van körülbelül. reposition and get on the offensive. Moon shield-el, és meg is haltak ők is. Hát talán ők, ez a 2 legnagyobb favorite csapat már meg is halt. Kingék most jöttek át Európára, őket azért szeretik nagyon sokan. Meg akarják mutatni, hogy Európán is kompetensek, nem csak Brazília szerverein. Thomas AJ és Queasy pedig ismét megnyerte a harcot Lavislerben, és ismét övék a medál és a shotgun. Levin said something to start the show. He said Venno was the best sniper in Fortnite, and I think a lot of people at home have been looking for the past couple years. This guy right here, Thomas. Now that he has that sniper, he can prove everybody. Hát Mongráléknak ezek után nagyon-nagyon össze kell szedniük magunkat. Gain their resources, any utility now that Lavish Layer is theirs. Nagyon össze kell szedniük magukat, hogyha I'm saying King is the best sniper. Coming from the Brazilian region as well, where the players tend to use more sniper rifles than any other hogyha ők region. bármit akarnak kezdeni ezen a Grand Finals-en. What we have to do is wait and see. It's 2 days of competition. 12 matches to be played out as once again the battle for the forecast tower. Kiduo Kiro up against Pink and Vico. Nobody was able to claim it in the last one. But we might see something different Ismét Yeah, and you can see both ugyanezért make this a part of their game plan. Instead of aranyért megy a harc, és ugyanaz a 2 csapat, Pink és Vico, valamint Kiro és Kudo, vagy Kidu, igen, inkább Kidu, mint Kudo, között megy. Push Kiduo off, and now they have a Vico separate és 2v1 on their low Pink ground. They just don't know exactly where Kiro's at. átvette a high groundot. how much these duos want to show their dominance Kidót. in this early game, and Kiduo Kidót. now shot Ó, 23 az times for 25 csúnya miss volt. unable to Azonban meg fogják tudni ölni. Ott van a társa is. Megölték a társát. 2v1-ben már meg kell szerezniük a Definitely have the choice here, especially killt. now that they're A going to be able to Storm kind of claim Surge-et this is all to themselves. biztosítja It hasn't nekik spawned in nagyon just yet, so sokáig. in theory, if they don't chase him away, he could grab that reboot card and try to have a second chance at this, but with no shields and no real possibility to do this, I do believe Pink and Vico might be able to claim this for themselves unless any other team wants to rotate in that direction.
Diox, Cade, we saw them get into the final 3 of that last game, and already it's looking great to start this off in game 2. A full-on Cade és a kijelenthatatlan nevű úriember megnyerte Ruin Reels-t ismét, és már 92 pontjuk van. Itt vannak a nyertesek, Loki, LD, Loki, ELD, és Shah. Last competed in an FNCS finals. You can see how many veterans are here today, still competing at a top level. Our game 1 victors, Aryan and Loki. Lék már a harmadik helyen vannak, ugye láthatok a kimondhatatlan nevű úriember és társa átvette a második helyet azzal, hogy Ruin részbe szereztek 2 killt. Szereztek ezzel 8 pontot, és ezzel sikerült nekik megelőzniük Norrejléket, de hát ez a meccs még közel sem ért véget. Pink and Vico, we go back to the brawl now. As it looks like Közben Pink és Vicoéknál megjött egy újabb csapat. Lixi és Janis megjött, és harcra éhesek, és nekik is kell a torony. Ugyanis tudják, hogyha megszerzik, akkor tudni fogják az összes stormot, és hát előre tudni fogják, hogy hova szűkül a kör, és ez a rotationnél nagyon sok előnyt jelenthet, hogy legközelebb boxolnak be a következő körhöz, és akkor nem kell sokat mozogniuk. Hamar oda tudnak menni, amint beszűkül a kör, egyből oda tudnak menni. Itt van Norrejli, Aqua egy kicsit arrébban. One player of each team gets knocked down, you know now. There are 2 solos battling it out, and you can capitalize on that situation. Amint láthatjuk, az első csapat is szerzett egy killt. Kind of saw that Pink and Vico took out one of their opponents, but they knew it was still a duo, so it wasn't enough to play extra aggressive. For Noah and Aqua, though, starting off so high up in the first match, controlling height down to the second place, even though they didn't win the match. It's a game of consistency, being 2 days of competition, so you know they're more than happy with that way to start it off. Itt van Tyson és Vino. Próbálnak teket szerezni, a Storm Surge-et próbálják megszerezni Storm Surge szerzésüket. Jelenleg a 23. helyen állnak 14 ponttal, hát az előző gémjük nem sikerült úgy, ahogy ők szerették volna. Nekik is lesz mit javítaniuk. Bár még így is az első 50%-ban benne vannak. Szóval nem állnak annyira rosszul, mint egyesek, ugye? Amint láthatjuk, Kami és Seti próbálnak PR-ral damage-et szerezni. Have some of their bases built already as Zone has pulled closer. Snipe shot unable to connect from Cammy. Only 7 more in the chamber, and with so much of the match left, you do not want to waste those shots. Kíváncsiak Védára és Rezonra, hogy hol vannak, mert amint láthatok, Snooty Steps-be ugrottak. Rezonnak nem túl jó a útja, szürke SMG, autóshotgun, ráadásul zöld, 7 löveges, vagy 7 töltényes sniper. Védánál egy, azonban van egy lila AR, és egy kék shotgun, 3 medkit, valamint egy big shield. Szóval neki sokkal jobb a lootja, azonban Rezonnál 3 big shield, és 6 mini shield van.
resource. Amint the most látom, scarce one on the map, and medálért usually megy a these harc players náluk. will have routes for everything, for storm surge. Jó lenne, hogyha nem azt néznénk, ahogy How to maximize efficiency to get as much loot pont as őket possible, but nézzük, also de be put in an advantageous position against your opponents if you're contested. amit and látom, even itt még work to nem farm up csaptak that össze. metal, Itt van as it's Xi so és crucial Janis. later in the match. Nem tudom, We've hogy also seen a végül lot of bushes being put to mi good lett a use, especially if you toronynál. have a sniper rifle like Flixie Olyan does have pinkék in meg hand. tudták-e You can szerezni. see almost like Kemi and Seti here with the Vagy amount of spare loot they have. They're like squirrels hiding all their nuts, all their precious items. jelenleg a 10. helyet foglalják el 46 ponttal. As all it takes is one quick sniper shot. Nem szereztek I'm még wondering here if- killeket. I mean, the wood structures are kind of on purpose. 77 játékos él, It's még gonna block 40 those csapat, shots from opponents taking blind shots into the builds, ami azt but jelenti, hogy van at the egy same time open up pár szóló. opportunities for you to peek. And you can see though, I like the way you said. I feel like we're Tök jó, hogy teasing it azt hot nézzük, sometimes. ahogy Janis 'Cause I'm és looking at those Flixi builds, egy you see some of them are kind of bukorban edited down just a little bit to try to ül, minimize és the nem amount azt, of coverage hogy that például they valaki won't be able harcol. to kind of shoot shots Itt from van while still ismét being able to a protect themselves bázis. outside of the box thing. I haven't seen that too much from players that are camping in a lot of these bushes. See if the trend does continue, because that's usually what happens. A lot of the tricks are saved for moments like this, and then everybody immediately starts to Ez adapt. jó. Steal strategies, use whatever they can get their hands on. Megint azt nézzük, ahogy ők You can ülnek see a világ Maniacs and tetején Ed, they have their egy planned route. bázisban, és They always nem make csinálnak a semmit, kind of a valamint tower on one of Vanyak the megiszik mountains around egy their drop Big spots, Shieldet. specifically in Bár én areas inkább azt where they nézném, hogy believe their inkább, opponents will hogy rotate through, valaki but their opponents harcol. learn this as Nem time tudom, hogy goes vagytok on. vele. They know that there's going to be a duo positioned around that area, taking shots at them, so they will try and use natural, well, the environment to kind of take cover from that and even use a bit more builds. Pixie, though, look at this. 5 medkits, tudom, Jacob. ti hogy So vagytok early ezzel. on, you can wonder what they're going to want to do in the late game. Xi és He's Voxot definitely láthatjuk ready for his közben. meta. It does come down to a heal-off scenario. He has about 2 games worth at this stage. Walks and Pixie just kind of looking around. You 5 see they do medkit have van that snooty Voxnál, steps, hammer pump. You gotta ami imagine they have the medallion along with them as well. About 4 or 5 teams van. on the outskirts out Ők of az zone. A couple előző more gameben just inside the meghaltak, zone as well. So they're gonna make the egyből rotation 0 early so they pontjuk don't van, get stuck in a lot of the 42-ek. chaos that's down Itt there. van Veno és Tayson, Different plans in mind. Veno, Tayson, slowly but surely, once again, creeping up on their spot. And you Itt can see van what both Pink these és teams are fighting for right there on the Rico ground, which was claimed by Veno and szembe Tayson, velük. which was yet another weapons cache. The altercation from the forecast tower third party to now the combat cache, as both teams could always use a bit more damage. Rift Island has even appeared close by, so they have és different options megjelent to a go sziget, towards. amit érdemes lenne What's megnéznünk what's on esetleg, their mind? ugyanis Stormsurge now appears valószínűleg to see exactly szintén how comfortable or stressful the situation azt is, hittem, hogy depending megint on how 3 much csapat damage they veszik, might de need, but this time közben around kiderült, hogy Island, most instead of 3 csak duos egyetlen egy contesting at the csapat same time, there's only van a one. szigeten, Clown, Clownski Grolls, and és they've even secured the Grolls, flag already. Quite free és for this duo. tök simán sikerült összeszedniük a szigetet. Egy legasodgán van ott, What are you taking in a situation like this? Purple shield. frenzy, gold hammer pump. Look, I'm a He hammer doesn't know. type of person, but you can see, yeah, I mean, still making decisions. You know, do I take the extra stack of medkits? Do I leave some? Do I box them up and continue looking for shots? As 0 elims on the board, you know they're gonna need damage. 38 duos, 74 players. I mean, there are a lot of teams being contested right off the start, so it's not as stacked in these initial zones as we've seen previously when there's not as many people getting contested. But at the same time, once ember, those akit initial nem engagements ismerek, finish off, valamint not a még lot egy of ember, teams akit end up szintén getting nem eliminated ismerek. after. You can see Pablo Bevy's just outside. They need to be careful because really susceptible Ők to is a csak egy snipe from Loot Island if they do bázisban want to look in ülnek, that direction. egy You can tetején. see spotting out where players are positioned at, and they're like right in the middle. They esetleg can rotate back towards Rift Island. valami try to harcot grab one of those rifts that nézhetnénk. are around. They can rotate to zone, try to beat everybody Mondjuk. there. The choice is definitely theirs. And for Pablo and Bevy's, this is definitely a great position to be in, to have so much control over your destiny at this stage in the game. Let's take a look here. Walks, Pixie, what they were able to do. Hoppá, na, ezt már szeretem. Right into Vortexer's Az igen. box, taking him down. Meglepték vele Vortexers. Now,
Was he able to escape? Nem is kicsit. Was he not? Either way, that's a huge elim. Storm Surge-et meg tudták vele szerezni. Meglepték vele, és még egy 4 pontot is összeszedtek ezzel a kill-lel. Szóval... Hoppá! Közben Hen 110-et rá tudott verni valakire. Közben Vinót láthatjuk, ahogy bukorban ül. Nem tudom, hogy Tyson hol van. 150 damage-el vannak és most már, amint ezt kimondtam, elhitelt egy sniper. Sikerült egy sniper. Lövést. Hitting some insane shots these days. Can he keep it up in the grand finals when the pressure is on? That one sniper shot put him above. As now Bevies. Hát közben Bevies az kicsit nem tudom, hogy mit csinált. Bevies is low on HP. But this is huge for Tyson and Veno. Nagyon szépen fejbe lőtte a sniperrel. As much as they can when it comes to Surge. Bevy nearby, but Bevy's time is ticking. He doesn't have any HP. He's below on Surge. And he can't necessarily even rotate first because there's 3 teams waiting for him on the other side. This is going to be his golden opportunity. He lands the shot onto Veno. No heals left over. Bevy needs a miracle if he's going to try to make it to zone. And it's not gonna happen. He goes down. Veno takes the strike again. A little elim airdrop package from above for Veno and Tyson. I'm sure they heard that elimination. They could scavenge the rest of the loot. They're just on the edge here. They're not even too far from making it in, so you can see they're healing up, getting healthy before rotating back in. Aqua Noah, though, currently only 4 below the threshold, forced to pop those floppers, to pop that Flowberry Fizz. Noah Riley és Aqua 4 jel van. So you just need somebody to peek, and that was the opportunity, but aims just a little too late. Doesn't get the timing. Forced to crash pad. Noah's trying to lead the way, but even he's a short distance away from his opponents. Próbálnak damage-et szerezni. 58-a vannak csak. Damage fölött nincsen sok életerejük. Rezon és védál ott van egy boxban. Hogyha esetleg Aqua scavenging the materials, but from behind Fadil finishing off. Mikor halt meg Noah Riley, gyerekek? Egy jó kérdés. De Védál és Rezon megszerezték. Megszerezték a... Not even I saw that coming, and I got the minimap to help me out. He thought he was so safe trying to make his way in, but Fadil reason strike. That's going to be their second elimination of the game so far. Over 300 damage above the threshold. Still got some more distance to cover, but that's what these crash pads are for. Another one. Két crash paddel már be is értek. Close to the right now. They've boxed up under. Témmel boxoltak. Jól állnak materiálból. Legalábbis Védál jól áll. Hoppá, közben Andilex és Saito összeszedtek egy killt, valamint utána meglettek egy kicsit darálva. Szóval ennyi is volt. Not the best placing in game 1, but at least they were able to pull out a 16th place. I believe they have the forecast tower this match, so they do know where these next zones are pulling. You can see how well they've already positioned themselves in this 7th zone. And their duos, or not the duos, but their opponents in the areas might be wondering, you know, do they know something that we don't? Should we be following them as they continue to rotate? Good amount of materials, decent amount of shield. As we look back over, Thomas HD, now look Jacob, Thomas HD, 14 top 10s, 10 top 5s, 7 top 3s in FNCS finals, but yet to take one home, yet to lift up that trophy. And now with 5 elims on the board, could this be the tournament? Yeah, I kind of made a bold call, with, probably along with everybody else in Fortnite, thinking this could be the Thomas HD season. He has yet to win. Ők szerezték meg ugye a Mythic Shotgun, Mythic Auto Shotgun.
it's almost painful at this point, no matter how well you're performing. If you ain't first, I don't want it. That's probably what Thomas is thinking now at this stage You know of the how game. much he wants it. You know. Especially with global championship spots up for grabs after this weekend. They could be the first ones to claim it as their own. That is the question. That is the question. But with so many titans, so many legends from Fortnite competitive competing here today, it's harder than ever to take a spot at Globals. I drop Nebs though. 368 above. Már They're és feeling Nebs. quite healthy here as art skill Nincs is kiírjuk. going to be able to pick one up. De Storm Surge a active now 300 damage-el though. vannak a Lobby is going to hit limit electric. fölött. Már nem kell izgulniuk a Storm Wow, eye drop Surge the Nebs. We really know what they're villámaitól. capable of. They can pop off at the biggest moments. Sometimes when Kapott things don't go sebzés. their way, it's hard for them to kind of get back Ja. on track. But like you said, 368 Nem damage tudom, hogy above ez the a mondat threshold. értelmes Very volt-e. little for them to do. It's just kind of biding Nem their fog time. már úgy az agyam. Needing the next couple of seconds for Zone to move forward before they figure out where their rotation is going to come from. And already you're seeing them lining up a crash pad play, even though they do have some grapple blades. Waiting for the perfect moment. They hear their shots. They know that Storm Surge is active and it's going to cause the aggression from the players that are below. For Hen and Ski though, already one elim on the board. Grapple blading ahead of Zone. Will they build up though? They have an opportunity for elevation. Are they going to take it? It looks like Ski's already boxed up. Almost full low here. A whole duo on top of him as he's forced to wait for the regroup. Sikerült bejönniük a körbe, amint láthatjuk, még 22 csapat él, 42 ember ebben a kis körben. Fele-fele kör. Utrik és Swizzy van high groundon. Mint láthattuk, nagyon nagy esélyük van egy nagyon előkelő helyezést elérni high groundra. Felépítenek még jobban, építenek a kör felé. Got them all the way to second place before they had to take an engagement. Issue was for Aqua and Noah, all they had was 6 pontjuk van mindössze, és ez a game, hogyha meg tudják tartani a high groundot, akkor nagyon nagy előnyre tehetnek szert, ugyanis Noah Rayleigheket is láthattuk, hogy megtartották a high groundot, és második helyig el tudtak jutni, és sok-sok részment pontot összeszedtek. Összességében most is, és hát összességében az első game után a második helyen állnak. Védel és Rezon közben elég kevés AP-vel rendelkezik. Does Resin have a Flowberry Fizz? I see him take it out now. It's gonna be enough to recuperate a bit of shield, even give them that boost to continue rotating through. They're above, they're getting healthier, they have a couple eliminations and a good amount of materials. You can see now. Vannak Thomas HD-k, Vízit lelőtték, Hent majd próbálja megölni, Hennek nagyon kevés HP-ja van, meghal a körben, megkapja a killt, összeszedheti, nála van a medál, nála vannak a medkitek, ezek nagyon jók lehetnek, hogyha majd heal-offra kerül a sor. Thomas H-nek max matia lett, azután a refresh után, amit összeszedett Henből. Nebs és iDrop itt van, kapják a Storm Surge damage-et, azonban most már fölötte vannak, ha jól látom. Gyorsan jöttek. Flowberry Fizzelnek high groundon. Így van, Putrik és Swizzy még mindig a high groundon tartózkodik, ami nekik egy hatalmas előny, azonban szerintem nem kéne már olyan magasan tartózkodniuk, bár nem vagyok egyáltalán pro player, szóval ne kövezzetek meg, hogyha rossz dolgot mondok. Vino és Tayson közben lemegy, Tayson a földre, Vino próbál valamit összehozni, nincs materiálja, 20 fémje van, 15 HP-ja van, minizik és rányítják a
one shot to take him out. Boxot. Vico now left as a solo as well, gone down, eliminated. It's Thomas HD. He's still going. This is a solo that everybody knows that can put up some big points. 6 eliminations by himself, 8 as a team. Thomas HD összeszedett közben egy killt. Nem tudja, hogy itt van Swizzy, aki nek nagyon kevés élete van, vagyis hát volt. Most már Flixi és Jenis van a high groundon. Előbb látható, hogy Swizzy ment le a földre. Ők voltak eddig a high groundon, de elvesztették. Thomas HD közben iDrop fölött próbál a körrel menni. Van még nála mindig 3 medkit, ami a heal-offnál nagyon jól jöhet. Látja, hogy itt van iDrop, és megpróbál rányitni. Azonban nem sikerült. Hoppá! És itt van a fal előtt Cade, majdnem megöli, és meg is öli. Nála iDrop beejti magához, és meghal. iDropnál vannak a medkitek. 2v1. Jenis és iDrop, vagy Jenis és Flixi nyeri a második gémet. iDrop második hely, solo clutch. Nem vagyok benne biztos, hogy elég pont ez a Flixiéknek ahhoz, hogy elsők legyenek, bár nem tudom, hogy az első csapat az előző game nyertese hol végzett. Majd mindjárt megnézzük a leaderboardot, sőt, be is lépek. Meg is nézzük Fortnite-ba, hogy áll a leaderboard. Szóval közben Cade és a kimondhatatlan nevű ember vezet. Flixi és Jenis csak a második helyet tudták ezzel a victory-val megszerezni. Thomas HD és Quizy itt vannak a harmadik helyen. Az első meccs nyertesei a negyedik helyre visszaestek. Sajnos az előző game óta nem sikerült túl sok pontot összeszedniük, bár ők 108 pontról csak 9 pontot sikerült összeszedniük. Itt van Vít és Samoki, őket se ismerem. Itt van iDrop és Nebs, ők 102 ponton állnak a hatodik helyen. Az az érdekes, hogy Cade és a kimondhatatlan nevű ember 33 ponttal vezet Flixi és Jenis előtt. Nem tudom, hogy hol végeztek pontosan. Hanyadik helyen. Mindjárt megnézzük. A negyedik helyet sikerült összeszednünk 8 kill-lel, az előző gameben pedig a harmadik helyet szintén 8 kill-lel. Nem akartam megnézni. De 33 ponttal vezetnek egyelőre Jenis és Flixi előtt, ami akár meg is nyerhetik innen. Az első napot. Természetesen a második napon még nagyon sok minden történhet, de menjünk is vissza, mert lassan kezdődik a harmadik mérkőzés. Mongrál és Mr. Savage mind a két meccsükben meghalt, és 0 ponton állnak jelenleg a legnagyobb favoritok. Szóval kíváncsi vagyok rá, hogy mit tudnak csinálni most így a harmadik mérkőzésükben. Egy csapat konteszteli őket, bár az előző mérkőzésben nem is attól a csapattól haltak meg, hanem egy teljesen másik csapattól, aki jött third partizni, megölték a másik csapatot is, meg Mongrálékat is, akik mind a két csapat kevés HP-n volt, és sikerült megszerezniük mind a két killt, ugyanis mind a két játékos full shielden és full HP-n volt, és Mongrálék nem tudtak semmit csinálni velük. Legalábbis Mongrál egyedül, valamint a másik csapatból is nem tudom, ki maradt egyedül. De kíváncsi vagyok, hogy mit tudnak csinálni. 3 perc múlva indul a következő meccs. Közben Mongráléknak egyébként már csak 0 másodperc pontosan, tehát most indul a második gémjük. Én pedig tartok egy kis szünetet, mindjárt visszajövök. Actually, about the duo in number 6 right now. iDrop and Nebs,
Because I swear, over the past 2 weeks, I have watched these guys challenge for height every single time, and something never quite comes off for them, a mini minor. Yeah, it seems to be that throughout their style of gameplay. We've spoken about this duo a lot, and about their lack of consistency when it comes to these tournaments, and of course, not even just across the tournament, of course, across different events as well, Evan. That seems to be a problem for them, but it seems like, you know, second place for those guys right there seems to be a little bit starting to click a little bit more for those guys, playing more mid-ground layers in that particular game, as we saw from those guys. So maybe that could be the key to their consistency. Yeah, and I like that for them. Like that's sort of a style that I think is definitely effective for them. It plays to sort their strengths, and I think it'll be, you know, effective for them moving forward as well. I think iDrop and Nebs are definitely a team that, you know, people look at and go, they could very well be good, but you also look at them sometimes, you go, I don't know what I'm gonna get. So it's good to see them sort of finding a bit of rhythm here. Also, talking of rhythm, it's just made me think of our boy Thomas HD, the Danish hero, because he was absolutely on fire. You know, Queasy got some solid early eliminations, but once Thomas was left alone, once Thomas swapped that sniper for the meds, we thought he was going to win the heal off, and unfortunately it wasn't to be, Levin. Still, the clutch was really impressive, Frankie. I mean, this guy he's coming off of a hot performance, right? In the semi-finals, Thomas led the way in terms of damage dealt and the ratio of damage dealt to damage taken, right? This guy is a tank. He you know, he's eating up not much damage, but he's outputting a very, very high amount, and we saw that on display here in this game. Nobody's safe in this end game. I mean, people are running about, they're just getting shot from everywhere, and you're almost thinking, where's it coming from? It's Thomas HD, he's always lurking in the shadows. And I mean, look, the solo clutch performances are always huge, not just for finding rhythm mini, right? But keeping your tournament alive. Yeah, exactly, and giving your team a little bit of a boost of confidence, especially for Thomas right now. He's more comfortable, I feel like, when he's in these solo clutch situations. He seems to be more calm when he's in that position because, of course, he has that mythic shotgun that we've spoken about him using so well before. And I think that's ultimately what you can have in your team. If you have someone like Thomas HD that can bring the team up when Queasy went down right there and can carry the team on his back, you're onto a winner, and hopefully they don't need to use that too much. Yeah, and we've seen already in some of these games, right? They're contested off spawn. They're not guaranteed to play 12 out of 12 games. So you have to make these kind of games count. Otherwise, you know, you're going to be looking back on this FNCS going, it was almost the win we wanted, but not quite. So hopefully we can see them keep up those performances. Well, we're nearly at the halfway point of day one, boys. So I'm hoping now that those duos we're expecting big things from have managed to ease into the competition, and we're going to see even more duos make it to that end game, because they're going to need a buddy with them when the fighting gets to its end point. So let's head back to our casters to Carter and Jacob PR for game number 3. Levin said it best. Nobody is safe in the grand finals. From Mongrel and Savage contested off the start. Yanis and Flixie annihilating the players from above. And even Aqua and Noah in the first match, holding height throughout the whole late game. Nobody's safe, Jacob. Yeah, nobody's safe at all. But let me give a huge congratulations to Flixie one time. That was his first VR in an FNCS finals lobby. And there was a lot of questions going around. We know what Yanis is capable of, but can Flixie keep up when the pressure is on? And let me tell you, he kept up, and he kept up big. But now if that momentum can carry over to the next 4 games, we will be on the lookout for Yanis and Flixie lead to kind of end the day. But there's still a lot of teams that have to push themselves over the limit to catch up on the leaderboard before it's too late. Game 3 starts now. Hozni gyerekek lángos, tehát ezt nem lehet kibírni lángos nélkül. Valaki kér chatről lángost. Na, jókor érkeztem meg. Kíváncsi vagyok, hogy Mongrel és Mr. Savage mit tud csinálni. Az első 2 mérkőzésben meghaltak instant. Pink és Vico lehetséges, hogy meg fog halni off-spawn, és Pink és Vico meg is halt most egyből. Itt van Cringe és Noms, Thomas HD-vel harcolnak, Thomas HD-vel és Queasy-vel. Thomas HD meg is hal. Lehetséges, hogy 2 darab viszonylag nagy név meghal
Off-spawn, Pinkék már meghaltak, Thomas HD és Queasy pedig nem állnak túl jól. Queasy 2v1-be kell, hogy lehozza a meccset. Thomas had in the previous late game to now getting elimed off the start, leaving it up to Queasy. Is Queasy gonna be able to bring them back from this early game? He's not in a good place at all. Being a 1 versus 2, being forced to let his opponents heal up, loot up. He's really gonna have to do something special to get out of this. Even though they know he has to go back. Kíváncsi vagyok, Mongrelikkal mi a helyzet. Almost like he doesn't have a chance to loot it up just yet. He has to kind of build himself up before he kind of makes that chance to go back on over towards Lavish Layer. But for now, it's Noms and Cringe who are going to be able to claim it as their own. Gyerekek. What they're doing here is they're making sure Queasy isn't anywhere in sight, not too much around. Ja, szopattok, hogy Mongrelik megint meghaltak off-spawn a gecibe. You can see how quickly he disengaged, but we'll take a look. Fencing fields as well. Highly contested POI spot. 3 duos landing here. Throughout most of the matches, though, it has seemed that Malabuka and Murstache are the duo that secures the Gyerekek, ez medallion, mi a fasz? secures that mythic loot, and eventually the vault. Will that trend continue? Ja, Will their akkor opponents get a bit more aggressive? As Diox and Cade, you can even see Az they szép. are leading the pack in terms of points. Yeah, just consistency overall has been kind of destroying the playing field, even if they aren't picking up a ton of eliminations. But that's the thing, even though they're not getting the fencing field loot, they're still able to do wonders with their game plan. Just got to imagine what happens when one of these teams falls way below the points that they kind of gather in some of these games. As he not only gets the mythic loot, he finds the gold one as well. Itt látjuk, hogy hogy haltak meg. Ismét. Earlier on in this same game as Nate and Lane are just taking over the ship at station. Mongrel Savage put into panic as they got to figure out what can they do, even if they come out on top. Mongreliknak 2 off the start. There's so many players in the Vagy surrounding area. The duo's waiting for that to happen. meg so kell the third változtatniuk party, a there's almost dropspotjukat, no way vagy meg kell nyerniük a out helyet. of that situation unless they're able to finish the engagement almost Mert instantly. Oh, but be careful. If you saw what I saw, Queasy Jacob, I think I saw a ott little volt Queasy a there crushed up sarokban. behind the register, waiting to take someone's order. Is Ark Siricsból hungry? és Is he thirsty? Does he want a drink from the gas Arcsvövő, station? I nem hope tudom. not. Mindjárt. This could be massive to turn Queasy's game around. Oh, he has to go in there eventually, though. That's the thing. He has to go in there to collect all that gold. Queasy. He has to be perfect here, land the shot. In goes Ark. This is his chance. Queasy's just being very, very Queasy careful. nagyon szépen megoldotta, csak nincs túl sok áramója, teammate-je mindjárt visszaér, megölte az első embert, és Queasy meghal sajnos. Pedig szép volt taktikája szerintem. And he gets it with ease on the Queasy. A nice attempt coming out, just wasn't Szépen megoldotta. enough to pull them over. And Queasy and Thomas are down. Got the initial Talán még egy kicsit közelebb mehetett volna, hogy a pump shot többet sebezzen, és utána talán, hogyha egy 30 élettel többet sebez, akkor egyből meg is hal az a játékos, összeszedheti a cuccát, akár kiütheti hátul a falat, boxolhat egyet, területet szerezhet magának, és talán még meg is ölheti egy a másik gyereket, aki jött. As we look back at Ski Hen, we're just kind of looking around to see if there's any players rotating. Yeah, it does look like I do believe they're going to get that forecast tower for themselves, unless anybody's willing to make the risky play and try to go for it and contest them. So 1 forecast tower down. Pink and Vico went down to kind of start the game, so you got to imagine Kiro and Kuduo are claiming that for themselves. Right on cue, thank you very much. So that's 2 forecast towers down, seeing who's Mongreliknak holnap best opportunity to take the game. And look at olyan durva comebacket kell tolniuk második napon, másfélszeres pontokkal, hogy ez elképesztő. Nagyon-nagyon comebacket kell ahhoz tolniuk, hogy nekik beleszólásuk legyen a top 10-be is akár. And basically means that Kiro and Kiduo are going to be more than healthier
were healthier enough to get that forecast tower, but Giro's Cherry, they were looking like they had the tower for themselves, but now Putrick, Swizzy, they say, we want that rotate. We want to be able to see those zones. And Giras gets cracked. This could be more than enough. Was it the NPCs that spawned in that did all that damage? Was it Swizzy? As he gets the knock, it seems. The 1 versus 2 now for Putrick and Swizzy. Oh, I thought he was going to go in there and try to activate it real quick. It's down. Anybody can grab it, but the cone is stopping the terminal from easily being accessible. As you said, Gears is already going to get chopped down. Putrick is ready to go on the hunt with the Flowberry Fizz. They haven't even gathered the forecast tower yet. I'm assuming with a little bit of hesitation from Swizzy, he's going to try to capture it before it's too late. Forecast tower will be captured. Putrick now trying to hunt down this player that's escaped from his line of sight. But with zone closing, it is the second zone. It's not going to be too dangerous to stay in it, especially as quickly as they can rotate. Putrick nagyon jól áll egyébként hílek szempontjából, 6 finisher és 3 piksért van nála. Már csak medkiteket kéne szerezni esetleg. Arra Swizzynél van 3 darab. Valamint van nála egy lila sniper is, azonban nincs nála se SMG, se AR, ami közelharcnál baj lehet, de autósoti van nála, ami valamennyire kompromizálja. Az SMG-t és az AR-t. Van még Big Shield, és nyom egyet, ott van még maradék. Itt van City, ilyen City, Seti és Kemi, meg Kami. Próbálnak ők is hiteket szerezni, Kaminál ott van a sniper, nála sincs AR vagy SMG, de a sniperrel akár összeszed egy headshotot, 260-70, egy testlövés is 110 körül van. When you do see them start off slow in an event, it is the early portion, so don't be too surprised if you see them have a global championship style performance in the finals where they were able to catch up on the tail end. Yanis and Flixi rotating. They haven't had to rotate too far though from Reckless Mindig Railways. megkapják Reckless Railways ingyen, senki nem konteszteli őket. Bár akár a második napon, vagy a későbbi meccsekben megtudják, hogy Flexi és Yanis egyedül van Reckless Railways-ben, lehetséges, hogy valaki megpróbálja majd őket kontesztelni, és megnehezíteni a dolgokat, ugyanis elég jól állnak, jelenleg a második helyen állnak. Szóval lenne is közben itt megy egy harc. 2v1, azonban az egyik játékos nokkos, bár föl sikerült szedni, ha jól láttam. Így van. 2v1 most már. És Purcsava elmegy. Azonban utána mennek és sikerül megszerezni a killt. Megszerzik a refresh-t, van ott Big Shield, Flowberry Fizz. Mindenféle finomság. Leading to his demise. Volko Vortex is now right beside Ping and Mixon's box, just kind of eyeballing them down. You can tell they're hungry. They want something here. They want a little snack. Issue is, third zone is quite a ways away. They will have to make a rotate here, but at the same time, if they can get a bit of damage, I don't know. The question is, who's going to rotate first? Who's going to be the duo? Kind of initiate this, as there's also a lot of players in the surrounding areas that are going to be doing the same. Yeah, I can imagine yelling at each other through the cones. You rotate first, because you know as well as I do what you're kind of alluding to. If you rotate first, you're susceptible to kind of getting tagged up. You're susceptible to kind of getting focused there in the lobby. But then you do have priority if you're able to make it through unscathed, kind of continue to rotate ahead of everybody else.
Malibuca and Mustache, they made that rotation very, Malibukánál very egész jól quickly in út this van. game to try to get them a spot, which isn't too far off from their peer. Lega Just south of AR, them is going és to be amint fencing láthatjuk, fields, but két they're különböző separated. helyet foglalnak Mustache el. has a tower on top of a small hill. They're just trying to increase Mostanában the egy chances taktika, of them hogy being able to get surged, a so they don't map have to worry about it hát later in the viszonylag game during közepén, bár most igaz, hogy a You know, normally szélén I'm not too vannak. against duos being Két separated when they have viszonylag like two separate towers, two elevated locations that they távoli helyen vannak. Mind a kettőjüknek nagyon jó lootja van. Mercesnál ott van az AR és a Shoti, Mythic AR és a Lega Pump, és ott volt a társánál a Lega AR, egy lila Shoti, jól emlékszem. opposite side of the map from what we've been looking at. But it looks like iDrop Nebs aren't interested as they Itt van continue to Norrail rotate. és Yeah. Aqua. And I know we were making all these jokes. You know, what year is it? With the people qualifying, Aqua, Mongrel, a lot of our OGs make it to this far, but it just kind of shows that they still got it. Especially knowing Van nála Aqua három game Big off Shield, in két 7th place so far throughout two Két. games, been pretty consistent. Slur. And this one could be the one to kind of Vagy push mi them ez? over the top, ahead of that Shield point Fish, curve. az. Because usually after game 3, that's when Van you see the nála curve start to form. Grappler, where you're ami on nagyon jó leaderboard, you're either on rotation. top with very little worries, or you're in the middle. That's where you really got to pick up your game. Közben láthatjuk, hogy Let's Kami take a look here at what Cammy was able to do. egy Looks like they Yeah. caught Sined off guard tad here. össze. Just one quick frenzy shot, all mélyén. it's gonna take. Be careful though, huge shot landed on Majd Cammy. most. Dropped him down to 50 HP, forced to recuperate. Általában későn HP and szoktak shield back up. The good news rotétálni. is 3 medkits, 3 big pots has Van náluk basically 3 medkit everything és 3 you would need nagy to shield. continue going, but you can see now Szerintem they a are mostani rotating szezonban ez a in on the legjobb side of the zone. loot, That has a lot ugyanis of mivel hogy duos already megváltoztatták raised up, a but finishing their Big rotates Shield meg a even. You medkitnek look at a the bottom right at the mini map. So even if they take a minute to pause here in this bush and kind of take a look hát at a where those duos are, benyomását, they could hogy ugye plan an most efficient már route. folyamatosan tölti AP-t, és nem csak akkor, amikor amikor teljesen kész vagy vele, így akár abba is lehet hagyni hílelés közben. Azonban elveszik, de így is lehet vele hílelni akár rövid időn keresztül is. Közben Norrail és Aqua szereznek egy killt, beugrott a boxába és könnyűszerrel lelőtte. Itt van Mercetech, Reaper in hand. van két kijük, But with csak 413 Mercetechnek van damage két above the kijje. threshold, it's not like they're in an urgency to Nagyon do jól much more. állnak. You can see the floppers on the ground. Megvárja, még betölt a medál, és utána nyomja csak el a Big What's Shieldet, the rotate they're planning? They have the grapple blades. max The big pot shielden coming. legyen. Getting put to good use here. As it's Raben, and his duo partner close by. Yeah, a lot of the spots just getting more and more congested with each waving second. Even sounds like a reboot van is going off, and they're trying to chase that one. That's Dark. He's lost his teammate maybe a couple of minutes ago. Rezon if és that. védál közben Now egy he's just fighting rebootot to keep their szakad, game alive here in game 3. szakítanak Razen meg, is gonna get dropped azonban just a sliver Rezon of meghal, HP. Is he gonna get anything off? No, he's not. But that's no worries. They're de close föl to tudja zone. szedni They have more védát. than enough med kits. Földre. This is a little bit of a blessing in disguise instead of wasting one of those Van med náluk kits 3 earlier, medkit, going szóval from nem lesz 10 nagyokon HP all the way to kijutnia 100. Now he's gonna start off körbe. at 30. Look, Resident Video, we're not letting that one slide. They heard the reboot coming through, instantly crash padding as Nebs instantly getting a knock now. 1v1, but not gonna be enough as Miko is gonna finish him off. Question is now, he has to pick up his duo partner, but the third party is too dominant. Gets E-limbed. Nate, duo partner, Scree lane now as well. After taking out Mongrel and Savage, they have 3 E-limbs on the board. They're not done yet. Now they want to go ahead and make an off-spawn battle like that count. Kind of get as many points as possible because nothing is guaranteed going up against a team like Mongrel and Savage, especially with multiple third parties Nem that we've vagyok benne already seen biztos, throughout hogy 3 itt, games wanting to disrupt that and try de to itt pick up nincs points fa. on any weak opponents. They Igen, have so volt much olyan distance to bug, cover hogy before they find that safety nem in towards the volt zone, and since they got to go over valahol the mountain, a they can't even replayben crash fal. pad right out of the gate to get there. Lapor van. The zone's always difficult on thin ice in the De hills. valószínűleg itt ezt It megoldották opens már. up some opportunities to kind of use that natural environment. Valamint azt se to tudom block some egyébként, hogy shots as you rotate, but at the same time, when it's full of duos, full of players doing the same,
hogy It makes it that much more difficult. And look at this once again. Jacob, the a kind szerverek of bush base. milyenek. I guess I'll call it the Janice and Flixi. Itt van Janis és Flixi, második helyet foglalják el jelenleg. Vizi és Thomas és Dia a harmadikok. És az első game nyertese pedig a negyedik. Unfortunately, it looks like they need to put a bit more hours into it, as not a shot has been landed yet, but hopefully the snipe Ebben a szezonban able to connect. Yeah, I gotta be thinking, yeah, elég nehéz a levegőben sebezni, ugye, mivel megváltoztatták, hogy most már van bullet dropja és travel time-ja a golyónak, ugyanúgy, mint a snipernek, csak most már az AR-nek és a többi pisztolynak és SMG-nek is. Duo has no other choice but to disengage and continue moving forward in zone. And another lifeline has been grabbed by Vidil and Reason. Because look at the medkits, look at the shields and the material. Razon és Védel összeszedtek még egy killt. You're gonna see now. Nem már 94 ponton állnak, és 2 killjük van. Nagyon mélyen vannak a körben, és nincs túl sok medkitjük. By this zone, you can see there's a lot of duos already built up on the edge, so they will be looking back, especially if they heard shots. So Resident Vidil are gonna have to be careful. Razon nagyon szépen letrekkeli. Still hungry for another elim. They get the crack, but quickly realize, you know what, maybe we should rotate the zone first, and then we can hold them from there. Great decision for them, because now, when the zone does open up, there's going to be a lot of space for them to work with. Couple duos around as well. They got to be careful. Saw Pablo getting cracked over there towards the side. Kidu and Kiro teamed up as well. Lazen forced to be by himself until Lox reunites. He was the one that got tagged up on the edge of zone not too long ago. Storm Surge is veri azt a zólót, hogyha ezt esetleg megtudnák, akkor rámehetnének, bár ha jól látom, ott jön le a csapattársa legyen. 100%. I'm thinking back though, Kiro, Kiduo, they do have the Ja igen, forecast Storm tower, Surge, so azt seeing that hittem, they're hogy based up átlettek a on the falon. edge, Malibuka és Mörstech next zone is gonna pull there most once again. rájönnének, Only hogy 8 below. But that 28 8 damage is gonna be enough. HP-s ember van Potentially taken out of náluk, the match hát here. There it is. Gets most eliminated már the Storm Surge. nincs mit Murstache Malibuka megtudni, gonna meghalt. be rewarded now. De viszont így szereztek egy ingyen refresh-t. More than enough loot here. Itt van Phaser és King, That's their second medallion. eddig ők se teljesítenek túl jól, 12 pontjuk van mindössze. Az előző második meccsben meghaltak off-spawn, azaz pedig mindössze 8 pontot sikerült összeszedniük. Most van egy killjük, azzal összeszedtek még 4-et. Pressure is on for the duo. Chaos unfolding as Storm Surge is now active. No sniper rifle Világos, in közvetítek, King's mit hand. mondasz? That's what's made him turn around from these Nagyon jó, csak situations. nem tudok beszélni, ezt Time and tudom. time again. As now what De has most to be összemész egy King és Phaser, full on entry to an hatalmas opponent's box and it comes through. The first bajba round is vannak, secured, ugyanis 2v1 is still active, but Surge is still ticking. One more tick a and King Storm gets eliminated Surge here. Oh no, just az dropped down to 5 HP. Phasers veri already őket down. rendesen Storm Surge, fölülről. he's gonna be popped just in time. Second one goes Meg is through, but still halnak. 50 below Ez before they az finally make the FNC-t nem desperate King attempt és to try to get some Phasernek az shots on FNC-je, az Cloudski. He biztos. goes down along with Phaser, and before placement points as well, so they got very little for this game. Clown grows now. Gonna pick up the extra loot from King and Phaser. 101 above from those eliminations. That engagement was also a Közben savior. Flixit és Janis láthatjuk, ahogy két oldalból kapják. As the Storm Surge aggression continues, but Flixi meghalt, Janisnak nincsen semmi HP-je. És Janis viszont még él. Valahogy úgy látszik, sikerült kijönni abból a szoros szituációból. 120 életereje van mindössze.
azonban ezt a Flowberry Fizzel segítheti, és föltornázhatja egészen 190-ig. Közben Kami szerzett egy killt, megölte Tayson-t, és megölni valószínűleg Vinót is. És Kami, akinek a társa azonban elesett, már csak egyedül, de megölte Tayson-t és Vinót is. Bár ha jól láttam, Vinót nem ölte meg. As time and time again we see these players go down to Surge. Shimoki now. Could he be the next victim? What above? Not gonna hold on too long as now 20 below. Misha though, TD straight into a knock. Nem látom, hogy mi történik. Pressure from the side, third parties coming through. They do get the refresh, but they're only 27 above. Yeah, and still pressure on the other side of that build. And the problems continue because they have to go max distance on the other side of the zone. If they're looking to find some safety, and without any heals, no shields, no medkits that they can use, and running very, very low on build, so Misha, Teeny are going to have to find some sort of elimination and refresh on this rotation, and still getting tagged up through the sky. Misának 10 HP-ja van, és meg fog halni egy lövés. De kapott egy medkitet, hogyha ezt be tudja nyomni, akkor már 100 HP-ja van, ami annyira nem lesz rossz, mint a 10. Természetesen ezt mindenki tudja. Janis egyedül van már csak. Ugye tudjuk, hogy Flixia társa meghalt, és ő is éppen ki tudott keveredni abból a szoros szituációból. 8 shieldje van, valamint csak 10 darab van már csak a Flowberry Fizzében. Csak 18 életerőt sikerül föltornáznia, 18 shieldre sikerül föltornáznia magát. Mencs ők, Razon és Védál éle még, és még élnek. De most nézzünk vissza. Janis kapja a lövéseket a Storm Surge-től. 58-149-e van a limit alatt. Ha nem talál gyorsan valami sebzést, nagyon gyorsan kéne neki egy kill, akkor semmi esélye túlélni, nincsen semmi élete, nincsen semmi híje. Azonban, ha jól látom, Kamit szétlövi, ha jól látom, ő volt az, még mindig 49-el a limit alatt van. Lerez még egy kis damage-et, de már 91-el van a limit alatt. Semmi ilyen nincs, amivel fel tudná tornázni a shieldjét, vagy az életét, hogyha elkezd ismét csapkodni a villám. Ha ismét belindul a Storm Surge, valószínűleg Janisnek vége lesz, hogyha nem sikerül egy killt szereznie. Ott sikerült szerezni egy kevés damage-et, így elméletileg 77-tel van a damage fölött. Nincs is Mattia. Volko és Vortexers van azonban a high groundon, amit ha meg tudnak tartani, akkor ezt már mondtam egy párszor, hogy Kami még mindig él szintén egyedül, ugyanúgy, mint Janis, és már csak 50 építő eleme maradt, van nála még Flowberry, van nála egy medkit, nála van az AR, a Mythic AR. Védál és Razon itt vannak a midgroundon. Volko és Vortexers kilövik alóluk, és elindul a harc a high groundért, azonban sikerült megtartaniuk, ha jól látom. Megtartották a high groundjukat, azonban nem maradt építőanyaga Volkónak, ami egyedül próbál valamit csinálni jelenleg.
Azonban jön Védál és megöli őt. 30 élete van, Rezont lelövik. Medkitelnie kell. Kint kell maradnia a Stormban. Hátul azonban még ott van Squee, és medkitezik. Volkónál van Big Shield, ad egy keveset Vortexersnek. 30 HP-s... mi? Valaki vállal nyelvtanul rákat esetleg? Köszönöm, mert kéne. Volkóéknál még mindig ott van a high ground. Big megpróbál fölmenni, de nem sikerült. Másodjára megpróbál fölmenni, és megölik őt. És meg sikerült tartani a Volkónak és Vortexersnek a high groundot, és meg is nyerték a meccset. Ezzel kíváncsi vagyok, hogy mennyire tudtak előre jönni a leaderboardon, hanyadik helyen állnak. Menjünk is be Fortnite-ba, és nézzük meg, hogy áll a leaderboard. Kicsit le is halkítom a közvetítés. Szóval Rezon és Védá van most az első helyen, Cade és a kimondhatatlan nevű emberke van a második helyen jelenleg, mindössze 2 pont a különbség kettejük között. Őket megint csak nem láttam, hogy hol végeztek, szóval nézzük meg. Ja, ők meghaltak egyből, és ennyi ponton voltak alapból, tehát még így is második helyen vannak, hogy meghaltak egyből, ami elég érdekes, de szép munka tőlük, hogy az első 2 gameben sikerült ennyi pontot összeszedniük, hogy még így is csak 2 ponttal vannak az első hely mögött. Itt van Volko és Vortexers, ugye, akik megtartották a high groundot és megnyerték a harmadik meccset, a harmadik helyre tudtak följönni. Mindössze 13 ponttal vannak az első hely alatt. Itt van Flixi és Jenis. Úgy látszik, Jenisnek sikerült egy egészen jó szóló clutchot összehoznia, hogy a negyedik hanyadikok voltak ők? A harmadikok volt. Nem, másodikok voltak, és mindössze a negyedik helyre estek le. Szóval szép munka. Itt van még mindig Vít és Samoki. Ők megtartották az 5. helyüket, ha jól emlékszem. Itt van Aqua és Noir Ailey. A 6. helyen vannak. Itt van Queasy és Thomas HD, ők eléggé leestek, pedig nem álltak rosszul. Úgy látom, az első meccs nyertesei ugyanúgy meghaltak hamar, mint az előző meccsükbe, bár itt még killeket se tudtak szerezni. Thomas HD-ék 47. helyen meghaltak, és hát itt van Tyson és Vino, nekik ma nem igazán megy, csak a 26. helyet foglalják el, tehát itt alul vannak az igazán nagy vesztesek. Itt van a mindössze 1 killes Mongrál és Mr. Savage, valamint itt van King és Phaser, akik szintén csak 12 pontot tudhatnak magukével. Mongrálék 47-ek, Kingék 42-ek, egyik őjüknek sem jött össze az, amit vártak tőlük, tehát menjünk is vissza. Nézzük is tovább, hogy mi a helyzet. 3 perc múlva kezdődik a következő mérkőzés, azonban Mongráléknál már csak 14. Szerintem most nézzük Mongrálékat, ahogy esetleg. Köszönöm. Hogy vajon megnyerik-e őket, vagy elbuknak, mint az előző 3 mérkőzés alatt. Yo, Benji tweeted good luck. I didn't even see that. I'm never on Twitter. Okay, smart drop. I mean, I guess it's this one. They outdropped us with that last time, no? Yeah, they did. It was pretty much the same bus. Is it on your marker? Or is it here? My marker is further down. Yeah.
Kíváncsi vagyok, hogy most mit tudnak alkotni, hogy meghalnak-e ismét offspawn, mert hogyha igen, és nem tudnak bejutni esetleg a top az endgame-be, akkor szinte teljesen elment az esélyük, hogy megnyerjék ezt a Grand Finals-t. Bár holnap igaz, hogy másfélszeres pontok vannak, de 160 ponttal vannak már így is lejjebb, mint az első hely, pontosabban 162 ponttal. Szóval nincs túl sok esélyük. Oh my, what did I just do? Okay, we're good. Na hát nézzük, hogy mi lesz. I think it's 50-50 for the chest. Ismét 50-50-zniük kell, mint eddig. Okay. He got everything. He's fucking macroing, bro. Yeah. Bro, he got everything. Ow! Szerintem Bro, that is the biggest macro I've ever seen. There's no fucking way. I scroll wheel, pressing E, and I got auto pickup on, and he gets everything. What? That chest is so fucking annoying, man. a mongráléknak hát akkor nézzük tovább ezt. The victory royales this season, and I know it's hard to tell from the qualifiers because day one and day two, sorry, qualifiers, I should say semi-finals, day one and day two we had. Hát Get mongráléknak all the way to the grand finals, but I feel like this time this teljesen finals elment is az not necessarily esélyük, going to be won by a team that's hogy got a victory megnyerjék royale, because there are duos that we do look to for ezt az consistency, egész Grand and the Finals. teams that do take it all are struggling, as I said Semmi earlier, Levin. esélyük So nincs. I don't know if I'm on the Szinte money with that one at all. nulla Maybe esélyük I'm van not, but maybe we'll a have to végső see because győzelemre. we are ready for game 4. So we're going to head to our casters, Takata and Jacob PR. Take it away, boys. Úgy gondolom, hogy meg kéne próbálniuk This egy is it, Takata. The halfway Drop point spotot for változtatni. day one is finally over. Vagy And typically, if this was a 6-game tournament, I would be talking about hát the nem is way tudom. you play the rest of the day matters so much. And I gotta ask you, Egyszerűen, this being a hogyha négyszer 12-game egymás után format, how meghalsz, important is the second half of the day? akkor muszáj változtatnod drop spotot, ugyanis but also the point multipliers. I mean, increasing for day 2. It's 1.5 times the points you get day 1 in the second day of tournament. 6 points per elimination instead of 4. It's gonna make it. kifizetődni nekik, hogy meghalnak az összes. I gotta go ahead and ask my resident pro player, the guy who carries me in ranked all the time, what you think about some of these things. And I think Storm Surge, another one of the big changes that we're seeing really affect the action around the lobby. Teams in certain scenarios are forced to go for that surge a little bit earlier, and in some cases even later in the game than what they used to. And you're seeing it really affect some of these fights, especially those in the late Esetleg aki itt van a game. But chaten, game 4 is ready. You heard mi the a battle tippetek, bus. ki fogja Let's jump into it. megnyerni az egészet holnapi nappal együtt? Tehát a végső győztes. Szerintetek melyik duó lesz? Be able to turn the tables around and come out on top Van-e in the valami early game. tippetek? Akár egy nevet is Pink and írhattok. Vico gonna go for that 50-50 once again against Kiro and Kiduo. So many early engagements, but it looks like there's been a change. Pink Vico no longer dropping down below where the forecast tower is. They're actually dropping on the hill. And look at this, Jacob. From the clouds, flying in. Is this gonna be enough to come out on top? They definitely have the shields, so depending on what they find on Mongrál, that azt low mondod. ground, Pink Vico, Sok esélyük van, megnyerték a 4 gameből mind a 4-et. Amint látjátok, Pink and Vico, mondtam azt, ilyen Pink és Vico, Now with the upper hand in this battle, megváltoztatták a drop spotjukat, felugrottak a hegyre, mivel előzőleg elvesztették a 2v2-t, a 50-50-t, felugrottak a hegyre, az egyik ellenfél játékos már le is tudták szedni, és már 2v1-ben vannak. Kidduo should have more in this situation as now
They tried to do a cheeky little crash pad play, but with the frenzy shotgun in hand, it's gonna be a 63, but it's not enough to get the Elim 1v1. The timing Ez just egy wasn't there. Vico. Vico goes in just a little bit too ahead of himself. Now Pink is forced to kind of battle it out, and he doesn't have a shotgun. This could get dangerous. Breaks into the first ismét box. leszedik őket. Shotgun or no shotgun, he doesn't care. And Hát Kinuo ez, stands tall yet again. Back-to-back games taking out Pink and Vico off spawn. Nem jött You össze. cannot be losing those Engage-nek. engagements when so much is on the Azonban line. nem I like the kind of game feltétlenül plan volt rossz change ötlet though. az, hogy máshol Switching up ugrottak. their drop. Elképzelhető, hogy a mongráléknek is meg kéne ezt próbálniuk. In Fortnite Hogy competitive. But you have to do it quickly if you're trying to make those changes in day one. You'll have a bit more time to study in between day 1 and 2, but right now it all has to be done in the moment. dropspotjukat Thomas HD és We jump on board this Vizi. fight and over Van. towards Lavish Slayer, and Oh. so far on the day we've seen Otnál. very quick interactions between the two teams, and with Queasy És a and bot Venom észrevette őket, getting ami pushed esetleg off elárulhatja in a that last game. We've pozícióját. seen take a different approach here, making sure to loot up the bottom. Kind of work A their way Védel meg a top to bottom, Rezonine-on kinda work fog their way nyerni, back azt up to mondod? get as many of the resources as possible. A lot of those Lehetséges, trees lehet. inside Most near ők the állnak az NPCs gonna első give helyen. them quick materials in terms of that wood. And Holnapi naptól sok minden fog. Azt a kurva. play a slow game, but Noah, oh my gosh, that was a Dick. quick replay. He got two. Ma a fasz. Two quick elims. Aim. Noah Riley, ez mit művel? Gyerekek. Azt azért megvizsgálnám ott a számítógépet, hogy mi van, milyen programok vannak telepítve. Once again, the Azért engagement was finished off quickly ott with azért HD being knocked down and eliminated. lehet, hogy egy számítógép vizsgálatot tartanék. Lehet, hogy nem ment olyan jó nekik, aztán most érted. Shields in hand, Nem valószínű. materials and weapons. It's gonna be a bit more of an even. Az SMG az nagyon durva, hogyha jól tud vele émelni az adott ember. Egyébként szintén a chatet kérdezem, hogy a hang meg a két hang közötti különbség jó, lehet-e hallani a kommentátort, meg engem is. Vagy ha akar hallgatni ugye az a angolt is, meg engem is. De még az angolt érdemesebb, hogyha tudsz angolul, mert én hülye vagyok. Nem tudok beszélni. Waiting for that forecast tower. Tehát akkor jó, a két hang közötti különbség, nem egyik se hangosabb a másikhoz képest. Gliding on through, skiing down the mountain now. They have Itt van came in Tyson for third és parties Venom. on Pink and Vico in previous matches when they were kind of staggering out the engagement with Kiduo and Kiro, which is part of the reason, most likely, that forced them to try and speed up those battles. But it looks like even though they know the engagement has ended, they might be the ones this time around that want to contest the forecast tower, but I might have spoken too soon as Tyson drops down low. Yeah, they contested it in game one. Unfortunately enough, that's when Pink and Vico took that card on a wild goose chase. Game two, Kirio and Kiduo almost uncontested over there on that side of the map. This time around, Darky and Darkness looking like they're ready to fight for it. And it's only a solo that they're going up against, so great odds here for Tyson and Veno to try to third party and sneak away with something. Have they taken it Geniszt as Darky continue kergetik. Nem tudom, hogy esetleg Flixi meghalt-e már, put up as a solo. és Jenis szóló lehetséges. Yeah, and this is the team right here. They already took down Flixi. Érdekes, a negyedik helyen álló csapat bekerítik Jeniszt. Jenis próbál menekülni. Nincs benne már semmi mobilitása. Alig maradt materiálja, 310 fa. Thomas did go down over towards Lavish Slayer. A huge blunder for their game plan yet again, but Giannis trying to save the day. Currently positioned in fourth. For him to go down here will be disastrous for their consistency. Do they know? Giannis crouched up in the corner, praying right now. Then a miracle comes through. It looks like they haven't found him. As the last thing you want to do in a lobby like this is waste time. But sometimes you're forced.
Janisnek sikerült megmenekülnie, nem tudom, hogy esetleg a kártyát összesikerült-e szednie Flixinek, de most már 3-an vannak a Reckless Railways közelében. Pontosan erről beszéltem az előző meccsnél, hogy valószínűleg ugye az egyik elég jó helyen álló csapat megkapja, teljesen egyedül vannak. Ugye, mindjárt kijön a szó, ne aggódjatok, chill. Egyedül megkapják Reckless Railways-t, és övéjük a medál, amit viszont nem értek, hogy az SMG-t miért nem vitték el eddig. De valószínűleg most már kontesztelték őket, Flixi meghalt, Janis valahogy el tudott menekülni, és most pedig éppen, hogy de megmenekült a játékosok elől, akik üldözték ők. Itt van Rezanájnon és Védál. Nekik. Ajjajjaj, a vonat rotation, ott. Azt jól láttam, hogy táncolt a gyerek. Az igen. Védál és Rezon, az első helyen álló csapat, megpróbálják megölni a csapatot, aki a vonattal próbált rotálni. Az egyiküket meg is tudják ölni, a másikuk pedig sokkal messzebbre harcol a másik emberrel, próbál menekülni, de nem sikerül összehoznia. Védál közben meghalt. Lehet nyomták a gridit a vonaton, vagy nem tudom mit csináltak. És Rezon éppen, hogy de meg tudja ölni. Szerencséje van, hogy van a medkit az ellenfél hullájában. Az ellenfél hulláján szerencséje volt, hogy van medkit. Ugyanis különben valószínűleg meghalt volna a körben, ugyanis 20 HP-je maradt mindössze. Seti meghalt, Kami maradt már csak életben. Egyedül kint a körben. Nem tudom, hogy neki is megvan-e a kártyája esetleg, vagy nincs. De hát ismét szóló klácsolnia kell, ha jól tudom. Az előző, vagy az előző előtti gameben is neki kellett szóló klácsolnia, mert Seti szintén meghalt. Jelenleg a 14. helyet foglalják el itt oldalt, tehát 88 ponttal, elég szoros. Az állás ugyanis 76 ponttal vannak, csak 12 ponttal vannak mögöttük. 3 pozícióval mögötte lévő csapat, mögöttük lévő csapat. Védál és Rezon továbbra is elsők 10 ponttal vezetnek most már ezzel a 2 kill-el, amit meg tudtak szerezni. Másodikok továbbra is Cade és a kimondhatatlan nevű emberke. Janis és Flixi meghaltak a 4. helyen, közben Janist úgy látszik leszedték. Gondolom azért volt ott szürke. Ez úgy tűnik Janis meghalt közben. Mixen közben próbál itt sebzést szerezni, de nincs túl sok árammal, szóval óvatosan kell bánni vele. Arya and Loki kind of seeing if they have any options here as both players continue to take their shots. They're just biding their time, waiting for the perfect moment, and CZB trying to disengage. They're going to take that as a green light. Some shots going to land, but Arian taking some shots himself. Az első game győztesei. Egy killt sikerül szerezni, azonban Shah lemegy a földre. Loki ILD megpróbál elmenekülni crashpadekkel. Be kell nyomni egy kis fiszt még, hogyha továbbra is élni akar, és meg kell próbálnia crashpadezni. Lokinek nem maradt túl sok HP-ja. Valószínűleg utána fognak menni Ping és Mixon, és hát nem is maradt más választásra, meg kellett próbálni a harcolni, de hát ilyen kevés HP-val nem volt túl sok esélye.
Ping és Mixon már 120 pontnál tart, ami egészen jó. Körülbelül a 10. hely környékére lehet elég. Most így számításaim szerint. Itt vannak Reckless Railways-be, valószínűleg ez az a két duó, amelyik kontesztelte Flixit és Jenis, és meg is haltak. Ez általában így szokott lenni, hogyha egy csapat uncontested és jól teljesítenek, akkor kontesztelni fogják őket egy pár game után. És ez meg is történt a 4. gamebe, ugye meg is ölték őket. És kontesztelve lettek. Láthatjuk a leaderboardon. Ott van Tyson és Malibuka csapata. A 26-27. helyen. Itt van Putrik és Swizz. Swizzy, bocsánat. But they still have some distance to cover before they are in zone, and they're targeting two teams on the other side of that landscape, just trying to go ahead and van itt egy jó hosszú alagútjuk. Break through the builds and get some damage for their surge. Hoppá. Megpróbálnak rámenni. Megpróbálnak gondolom Storms-es sebzést szerezni, ugyanis még egyiknek sincs kijük. Tehát valószínűleg kell nekik a sebzés. Rédelnek egyet. Próbálnak közelebb férkőzni. Próbálnak gondolom a boxuk mellé beférkőzni, majd utána a boxfightban eldönteni ezt a párharcot. Azonban, ha sebeztek eleget, akkor lehet, hogy kiáltanak a harcból. De ez nem valószínű, mert továbbra is próbálnak közelebb férkőzni hozzájuk. Yeah, they got their scraps stolen right there. Talking about all the shields and resources that they did have left over. Putrik was luckily able to find another weapon cache that was kind of left over and scavenged to get the big pot that they need to get them both back up. Max HP-n vannak, azonban az ellenfél csapat, akiben harcoltak, nem voltak túl jó. Itt van Mercedes és Malibuka ismét. Mercedesnél megint ott van egy lila shotgun, megint ott van nála a Mythic Scar. Nekik nagyon jó lootjuk van mindig, azonban eddig nem nagyon jöttek nekik az eredmények, ugyanis 56 ponttal, jól emlékszem, a 27. helyen álltak csak, ami nem túl előkelő. Náluk van még Mercedesnál egy Grappler, ami ugye fontos a rotationhöz, 3 Big Shield, valamint 2 medkit, ami esetleg majd jól jön, hogy a heal offra kerül a sor, vagy kint kell maradniuk a körben, mert valaki letartja őket. Itt van King és Phaser, eddig nekik sem megy úgy, ahogy szerették volna. 12 pontjuk van mindössze, 42. helyen álltak a meccs előtt. Nem tudom, hogy van-e már csapat, aki esetleg megelőzte ezután őket. Mongrálék biztos, hogy nem ezt tudjuk, mivel ugye meghaltak 50. én. Kingék, Vino és Tyson mellett foglalnak helyet. Van Rezon és Védál. Rezon úgy látszik Rezonnak sikerült felszedni a Védált. Megszerezte a kártyáját és sikerült rebootolnia, ami ismét egy jó. Mondani? Ó, egyszer már lefáradt az agyam ettől sok beszédtől. Szóval, ami több esélyt ad nekik a győzelemre, ugyanis 2 ember az sokkal több, mint egy duo tournamentben. Mint láthatjuk, a szigeten vannak jelenleg, ahol van még egy csapat, valamint alattuk is van egy csapat. De Rezonéknek megvan a high ground, onnan akár majd launchpad-del tovább rotételhetnek a körbe, ugyanis elég messze van tőlük a kör, és a sziget egyik fele már bent sincs a körben. Itt van Skydune és
sékoz. Nálam van egy Lega SMG, Lega Highter SMG, ami egész jó. Valamint egy lilas kék shoti, és 3 crashpad, amivel lehet esetleg rotálni. Nem tudom, hogy esetleg a társánál van-e vagy Flowberry, Fizz, vagy sima Flowberry, amivel kivitelezni tudnák a nagyobb. Így is van, itt van Védel és Rezon, valószínűleg használták a launchpadeket, avagy lementek és használták a... Megpróbálnak bemenni a boxba, azonban a játékos el tud menekülni. Azt sem tudom, merre vannak. Átvették tőlük a helyet. Azonban be kell még menniük a körben, mert nincsenek bent. Fölvette még egy big shieldet, amit valaki ott hagyott. Védel és Rezon végül beért a körbe. Ott van a kimondhatatlan nevű ember jelenleg a körben. A társa meghalt, és még mindig 164 pontjuk van. Meg kell próbálnia kijutni a körből, vagy meg kell próbálnia kihílelni ezt az időt, amíg a kör rá nem szűkül. Azonban azzal nagyon sok medkit elvész, bár talált még medkitet, szóval elképzelhető, hogy megpróbálja meghúzni a váratlant és bennmaradni a körben, esetleg az idő alatt, vagy az időre, ameddig be nem szűkül. Rá nem szűkül a kör. Nincsen igaz messze. They are above the threshold, but with the shots coming through, all it's going to take is for them to get cracked, and the shots will continue. Közben Rezon és Védel szerzett egy killt, és szereztek egy medált. Nem láttam pontosan, hogy melyiket. Rezonnál van 6 crashpad és grappler is, ezt mondjuk nem teljesen értem, hogy miért kell nekik két. Vagy hát miért van nála két rotation item. Közben Lunex és Muni próbál bejutni a körbe. HP veszteség árán ugyanígy bejutottak. Valamint 71-jel vannak a limit, a Storm Search limit alatt, szóval muszáj lesz vagy killeket szerezniük, vagy csak sebzést. Meg is próbálnak valamelyik csapat boxa mellé beboxolni. Megkezdődik a boxfight. Megpróbálnak túrni, azzal pár damage-et szerezni, beugranak a boxba. Próbálnak killeket szerezni, de hátulról megérkezett, ha jól látom, CZB és Nathan, gondolom. Eclipse és Dexy fönt vannak a high groundon, bár nem valószínűleg ezt meg tudják tartani, mivel nagyon messze vannak a körtől. Arra lennék kíváncsi, hogy kimondhatatlan nevű emberünk kibírta-e a kört. És itt van King és Phaser, veri őket a Storm Search, nincsen elég damage-ük, 33-mal vannak a limit alatt, szerezniük kell vagy killeket, vagy sebzést, mert különben őket is a Storm Search fogja a sírba vinni. They do have the grapple blades, they have the crash pads, but as they fly through the air, through the sky, all the players that need to do damage will be looking for them. Yeah, you said it yourself, 12 players need to go down. Talán megoldotta valamennyire a problémájukat. 22-vel vannak a limit fölött, nem teljesen, de egy időre abba maradnak a villámok, és most már 116-tal valószínűleg valamelyiküknek sikerült egy szép adagot sebezni, azonban ismét már csak 21, King lemegy a földre, Phaser
szintén lemegy, és ugyanúgy 12 ponton maradnak a negyedik mérkőzés után is. Nem sikerül ebben a benchben pontot szerezniük, nem volt sekélyük, se placement pontot nem sikerült összeszedniük. Nekik sem túl fényes a jövőjük ezen az FNC-n, bár a holnapi nap még minden megváltozhat. De hogyha így folytatják, akkor nem lesz túl sok esélyük nekik sem a végső győzelemre. Azonban a top 10 az még egy jó gémmel, egy jó Victory Royale-al simán megközelíthető. You can see Storm Surge striking from above. Players all over. Nagyon nehéz ezeket a meccseket kommentálni, mert olyan sok minden történik egyszerre, hogy azt se tudom, hogy melyiket mit mondjak. Így néha így azt se tudom, mit mondjak. Vortexers közben nagyon komoly shotokat lő a Pali. Merszas próbál az AR, próbálja a Mythic Card kihasználni, de egy találatra se sikerül mérnie. Malibuka után próbál menni. Fönn vannak viszonylag magasan, innen akár a high groundot is megpróbálják megszerezni, bár nem látom, hogy van-e éppen jelenleg valaki. Eyedrop P-kra próbálnak fókuszálni, ott van valakit sikerült megölniük. Most éppen Eyedropra és Nebzre fókuszálnak, valamint próbálnak továbbra is damage-et szerezni, valamint killeket szerezni, mert kell nekik a refresh, mert Merstesnek már csak 52 killje van, nem tudom, hogy csapattársának Malibukának mennyi lehet. Ott látjuk még Védel és Rezon is még mindig él. Vino és Tyson is él még, szóval az első helyezett is, az első helyezett életben van, valamint Tysonék is, akiknek van mit javítani az eddigi formájukon, ugyanis ha jól emlékszem 58 pontjuk volt a mérkőzés elején, nem tudom, hogy azóta szereztek-e killeket, de nekik is van mit javítani. Közben Reednek és Samokinak konkrétan a karjai közé esett egy csak egy oltás, de nem sikerült összeszedniük, mert közben elkezdték őket másodnak pressure-ölni. Benyomják a Strawberry Fist, valószínűleg ezzel próbálnak majd megprotétálni, valamint Crapterre van Beatnek. Így van, ugrik egyet, Tyson és Vino összeszedtek egy kill, 94 pontjuk már van már most, egészen sikerült fölhozniuk a formájukat. Cringe és Noms van a high groundon, összekötik a high groundjukat, Vinót elkezdik lőni több oldalból. Náluk van Vinónál egy Lega, vagy egy Lila Shoti és egy Mythic AR. Még mindig él az első helyzet Rezon és Védál. Már 184 pontjuk van mind a kettejüknek, 3-3 killje van, összesen 6 killt sikerült összeszedniük. Gyorsan a kör elejére építenek, megpróbálnak följebb menni. Itt van Noms és Cringe még mindig a high groundon, ezzel ők is egy újabb közben kilövéjük őket Monaco Vino. Én mondtam azt, hogy Monaco Vino, csak azt mondom, hogy olvasok. Közben Vino és Tyson átveszik a high groundot. Ha meg tudják tartani, ez lehet a comeback game, ez lehet az, amire vártak, hogy végre oda kerüljenek a top 5 környékére. Ha megnyerik ezt a mérkőzést, hatalmas erőnkre tesznek szert, és visszajönnek teljes mértékben, vissza tudnak jönni a végső győzelemért való harcba, bekerülhetnek a top 5-be. Itt van még mindig Merstach és Malibuka, nekik is van mi javítaniuk. Ők is még élnek, nekik is már 108 pontjuk van, ők is ilyen 50 körül voltak a meccs elején, tehát már ők is annyit szereztek körülbelül. Megpróbálják Vinoék alól kilőni Rezonék a high groundot, de nem tudják. Rezon, ha jól látom, egy kicsit kapott damage-et, már ebben nem vagyok biztos. Tysonékat nagyon pressure-elik, és nagyon kell tartaniuk a high groundot, éppen hogy csak nem lőtték ki alóluk.
de talán most már abba hagyták, és fönn tudtak maradni. Mörsztes beejtik a boxba, 2 ember. Mörsztes beugrik a boxba, meg tudja szerezni a lootot. Malibuka egyedül marad, Mörsztes már nem tudja felszedni. Vino fönn marad. Tyson meghal, de most már van 4 killje. Malibukát próbálja lőni. Rezon, ha jól látom, Rezon és Védál meghaltak. Nekik ez a 4. game véget ér. Próbálja low groundot pressure-elni, leesik, leugrik, meghal sajnos Vino. Baby Saint és Pablo Vingu van a low groundon, és 2 ember kint hílel a körben. Malibuka és Darkiz meghal, Malibuka is meg fog halni, és Baby Saint és Pablo Vingu nyeri ezt a gémet. 4 meccsből 4 különböző győztesünk van eddig, és abból 2 csapat is nem a legismertebb csapatok közül van. Kíváncsi vagyok, hogy ezzel a gémmel milyen helyre sikerült följönniük, hogy nézzünk is át a Fortnite-ra, és nézzük meg, hogy áll a leaderboard. Szóval első helyem továbbra is Rezon és Védál áll. Ugye ők elég sokáig tudtak túlélni ebben az utolsó gémben is, és hát ebben a 4. gémben. 236 ponttal, már 31 pontos előnyre tettek szert. Itt van Volko és Vortex a második helyen 205 ponttal, aztán szintén egy elég nagy rés van a kimondhatatlan nevű ember és Kate között. Ők nem tudtak túl sok pontot szerezni, azonban ha jól látom, ez 2 kill, amit tudtak szerezni az előző gémben. Nem tudom, hogy végül túlélte ő a körben, vagy nem. Itt van Vét is, Vít és Semoki. Ők negyedik helyre fölléptek, az előző gémben még 5-ek voltak. Itt van Ping és Mixon. Itt vannak a győztesek, Pablo Vingo és Baby Saint. 6. helyre sikerült föllépniük ezzel a gémmel. Amint látom, az előző pár mérkőzésük nem volt ilyen sikeres. A második mérkőzésen 0 kill, 36-ként meghaltak. Szóval ott nem szereztek semmi pontot. Közben Flixi és Jenis leestek a 7. helyre, úgyhogy 2 gémmel ezelőtt még az elsők voltak. Hát látszik, hogy ugye kontesztelték őket, és nem sikerült megszerezniük azt a helyet, amit akartak. Vagy hát nem sikerült megszerezniük ugye Reckless Railways-t, és végül Jeniszt valahogy megölték, miután ugye bujkált. Aztán itt van Malibuka és Mörszet, ők egész szépen följöttek. Most már 144 pontjuk van, itt van Tyson és Vino is, ők is egész szépen sikerült, nekik is egész szépen sikerült följönniük. Itt van Non-Rail és Aqua, ők egészen leestek, az első game után második helyen voltak, most már csak 13-ok, nekik ez nem jött jól. Itt van iDrop és Nebs, ők se teljesítenek túlja. Thomas HD és Queasy egyáltalán nem szerzett semmi pontot ebben a meccsben, 43. helyen meghaltak, nekik egyelőre csak a második meccsük, az a 3. hely, az ami számít. Kemi és Seti egyáltalán nem állnak jól, és hát tudjuk, hogy lent pedig Mongrálék és Kingék sem állnak túlságosan jól. Tartok egy rövid szünetet, aztán mindjárt jövök vissza, srácok. It's really exciting to see their plans coming to fruition. As you mentioned as well, the fact that this is a duo that's actually comfortable playing at all 3 levels, because my memories of them in the end game have always been to do with their successes being on high ground. Minnie, you know them a lot better than I do. So hopefully that adaptability is something that's going to take them really far. Let's check out the leaderboard though, because this is going to be a really interesting one to look at. One of the things to take note of, I think, we can see there in 7th place, Janice and Flixie. To be honest, I'm surprised to see them even in the top 10 anymore, because Mini Miner, they have been struggling with the fact that the zone, not once but twice, has come to their Reckless Railways drop spot.
And you would have thought that would be in their favor, but is the location of this spot being so central and being so popular with rotating teams? Tudjátok, mire leszek kíváncsi? Well, that was so harsh. Hogy mongrálék mit fognak alkotni az 5. gémbe. Vajon rájönnek-e, hogy végre pozíciót kell cserélniük? Rájönnek-e, hogy muszáj dropspotot váltani, ahogy megpróbálnak megint belemenni a 2v2-be, a 50-50-be. Szóval nézzünk is bele, hogy a mongrálék most droppolnak éppen. I'm gonna land on the other side through something. Yeah. I have a palm. I got an AR. Where is he? One's chasing me. One's hitting me. Oh, I got. Ground. Yeah. They're both teaming. 81 on one. Yeah. Nice. I have a pump. I'm in the chest below here. Nézzük, hogy itt mi történik mongráléknál. Just kill him. Ez kusmas. Go here, go Ez here. egyelőre annyira nem állnak rosszul. Talán most egyszer 130. tört. Going beyond the other kid. Talán most az egyszer van esélyük megszerezni. Egyiküket megölték, There's fizz there. azonban lehet, hogy mindjárt jön a third party, ugyanis az alagútban van, ugye tudjuk, a harmadik csapat. Oh, fuck. Come up, come up. Fuck it. No. We're gonna kill this kid. Yeah. Finish. He's in here. Dead. Get the fuck out. Szép. Oh. Mongrál és Mr. Savage megnyerték, Yeah, just full Oh. fucking fizz. I don't care. megnyerték a Save a bit, 'cause I can use 2 rays. 2v2-jüket végre, That's azonban I swear I hear someone. Maybe I'm bugging. Oh, it's Jön good shit, you're insane. a harmadik csapat valószínűleg nem sokára föl az alagútból, I got crash bed. azonban, hogyha addigra ki tudják lootolni a helyet és megpróbálnak valamilyen base-t kialakítani maguknak, akkor lehetséges, hogy nem próbálják majd meg pressure-ölni őket. Crash back. Azonban megjött a harmadik csapat, így is I'm in van, the basement. I'll have a lot of mats. sikerült lejönniük. I have like 300 meds. I need you to drop me, split me. Have you got shield? I got 2 rays. Let's rain this wall. Yeah. Pop that big maybe. We keep farming. I'm popping big. We can't lose this. Mongráléknak nagyon nagy I'm going this kid. clutchot kell itt letolniuk. Nincs túl jó lootjuk, nincs sok shoti ammójuk. Nem nagyon van mivel elmenekülni, így ez, hogy Mongránál ott van a Claiming more space. On the other side, okay? a grappler, de nem tudnak sajnos elmenekülni vele, Another team. mert Oh. hát tartják őket, és most azt mondta, hogy elméletileg lehetséges, hogy itt van még egy team. 2 team van a Mongrálékon, Is it fighting? Yeah, you can probably fight by. Right, yeah, we need to chill out. megpróbálhatnák esetleg azt a third partit kivitelezni valahogy. Én azt mondom, hogy most egyelőre, hát nem, nézzük tovább a Mongrálékat, hogy itt mi történik. Go down, on left. He's blind. Right above us. Come back down. Kíváncsi vagyok, hogy meghalnak-e, vagy ki tudnak esetleg végre jutni innen élve egyszer. How are we getting pushed by 2 teams, man? Yeah, there's still 2 teams here. There's a chest up here as well. I made more space here. Yeah. I mean, I have fucking so many crash pads. We can maybe just crash pad away. See who's crash padding now? Look. Where? There's a solo. He's teaming fucking crash pad itself. Yeah. Can we kill this guy? Maybe. You Crash padded. 40. Careful we don't get sniped. There's another team, I swear. Or is there not? I think they went on the hill maybe. Mongrálék jelenleg túléltek egyelőre, szóval most talán mint hogyha chill lenne egy pillanatra, szóval nézzünk vissza ide. Pinkék fightjára, pont rájuk gondoltam, amikor át akartam lépni. Most Vico vissza tudott, meg tudta ölni a
az egyik játékost, ám előbb is ez volt a helyzet, és kikaptak 2v1-ben. Bár valószínűleg ez most nem lesz így, Pink és Vico megnyerték a dropspotjukat. Úgyhogy most mindjárt kijönne, aggódjatok. Tehát most lehet esélyük végre egy jó gémet futni 2 darab Ospawn halál után. Akár csak Mongráléknak, ugye? Most megnyerték a 2v2-üket, szereztek ezzel 4 pontot. Csak már. Most már 12 pontjuk van, igaz? Igen, tehát 12 pontjuk van. Sikerült szerezni 2 killt. Ezzel sikerült szerezni 14 pontot. 12 pontot összesen. Közben Mongrálékat nézik ugye itt, ami itt történik. De hát ezt már ugye láttuk. Ezt előbb néztük meg. Mongrálék közben úgy látom ismét fightba keveredtek, szóval nézzünk rájuk. Mongrál meghalt, 2 ember van rajta. Ha Mr. Savage esetleg meg tudná ölni, akkor elképzelhető, hogy... Szép, Mr. Savage megölte másik embert, azonban 6 HP-je maradt mindössze, és nincsen csak minishield-je, bár lehet, hogy van lent a hullánál egy kis medkit, vagy ilyesmi. Ott van Mati. Lehetséges, hogy vissza kéne menni esetleg. Meg kéne próbálnia talán elmenekülni valahogy valamilyen úton, módon. Visszamenekülni a kezdő helyükre, és talán megpróbálni keresni valamilyen healt. Itt még mindig ezt a fightot mutatják. Nézzünk vissza ide. So many builds in stock as well. Yeah. Ott van még egy játékos, ha jól láttam. Fucking team here. Ott Yeah, futott, it's just- I have all the fucking surge. I just need to get edge and reboot. Yeah. It's all fucking flop here too. Yeah, I saw that. 2. két flopper. Nagyon sokat fog És- segíteni Mr. Savage-nek. Már vissza tudott jönni 88 HP-ra és 50 shieldre. Van nála 12 shield breaker, csak magára ne bassza, mert akkor bajba lesz. Valahogy rebootolnia kéne. The thing is, you're center zone, like. Rebootolnia kéne valahogy Mongrát. De sajnos erre nem látok túl sok esélyt. Ugyanis amint elkezdeni rebootolni, valószínűleg a környező helyeken lévő tímek mind oda özönlenének és megpróbálnák megölni Mr. Savage-et, amiből nem jönnének ki jól. Egyelőre chillelnek, szóval most nézzünk vissza ide, hogy itt mi történik. Hand és csapattársát láthatjuk. Yeah. Itt van csapattársa. Nem vagyok benne biztos, hogy összeszedték a Forecast Tower-t. Itt van Ping és Vico. Úgy látszik, hogy most meg tudják szerezni a tornyot végre. Robin getting knocked down. His duo Madax though, where are you? Looks like he's boxed up right beside him. It's gonna be Mongo and Mr. Savage who are taking the engagements. And Savage is able to come out on top, but for how long as the third parties come through?
IR Boffo and his duo partner. I mentioned it earlier, but Boffo Igen, ezt a actually fightot láttuk. hadn't competed in an FNCS finals for over 1,200 days before this. Just like Mongrel, as now Mr. Savage with only Nézzünk 50 vissza shield, esetleg, hogy 8 itt HP. mi a helyzet. Inkább nézzük Mr. Savage-et. Megpróbál-e esetleg itt rebootolni ezen piacába, avagy más a Give me my terve. fucking eyes and ears, Mongrel. I'm trying. Valószínűleg megpróbál kimenni a körből, és a körön kívül van a hegytetőn lévő rebootnál rebootolni. I'm gonna try and go to yacht and then hopefully use the pad over there. Just using another crash pad. Are you gonna reboot Ritzy? Yeah. There's a pad. Or would you do it there? No. We go Before Ritzy Ritzy. 100%. We need that vending and then we need to fucking scrap loot. We can just come back to Ritzy this pad. You know? Rivérába fog rebootolni a Just do it here, Mr. actually. Savage. Az érdekes. I don't know. Gondolom, semmit nem bíz a véletlenre. Vending though. Yeah. Véletlenül se akarja, hogy We do need a fucking vending. It's true. észrevegyék őket. Főleg, hogy ugye nem állnak túlságosan Grapple. jól. Let's fucking go. Most már nagyon is szeretném őket látni végre egyszer az endgame, hogy teljesítenek. Vajon ki What? tudnak-e? Why is it all what is ninja that shit? turtles? So here's a There's healing one there, vending. there's one there. Okay, fuck, I'm rebooting first. That's insane. Come on, let's go. Sikerül, Fucking chat, boys, come on. We're winning úgy this látszik, game, bro. Just somehow. sikerül Here maybe. megnyernie. Oh, what? You getting keyed? You serious? Mégse sikerül teljes mértékben kiviteleznie. Oh, what? There's a guy here, bro? A rebootot. I've said W's in the chat, man. I mean, once they És got the E-wings ismét on meghalnak. Duo and Kiro, you'd think they Hát, have it free, but Tace and Benno sometimes are interested. Erre már nem tudok mit mondani, tehát hogy ez And it looks like they were able to get it, tőlük but sokkal it led to többet várt el another szerintem battle. mindenki. Yeah, ask yourself what Ennyire it costs. Let's go ahead and get that forecast tower. Is it worth it? Because there rossz is teljesít. another game Ez right az a after this, baj, the sixth hogy and final game ez volt for eddig a day legjobb one, the teljesítményük. official halfway point of the EU FNCS Grand Finals. Side drop Nebs just all the way on the outskirts trying to get their Érdekes, nem? combat cash. Only two teams even have an image on the minimap and nobody's rotating in their direction. So Hát szerintem azok után, amit semifinals-be leműveltek, amilyen comeback-et sikerült tolniuk, Nobody in sight here. sokkal See többet Win várt Shiboki tőlük mindenki. far away. Talán. Actually gonna be close. Actually, no, Mixon ping. 6 shots Hát in the majd Reaper. meglátjuk, A hogy lot of players on this hill. esetleg holnap, As right now lehet, they're hogy just majd kind of rossz waiting napjuk van, for the engagement to come lehet, through. Will hogy they take it or holnap not? Is the másfélszeres question. pontokkal Swizzy and Putrick continue to valami drop down. elképesztő. It might be that they don't really need to take this fight. They know that there's another team watching them potentially, Nem tudom, and there's no winning duo. valami The fölső fight commences. segítséggel, isteni fuvallatra esetleg meg tudnak-e áltasodni és bejutni esetleg a top 10, top 5-be. Pontosan nem tudom, hogy hány csapat Európából az, aki bejut minden egyből a Global Championship-be, ugye ami év végén van, Not locking on. ugye a But you can LAN, see Ping actually is gonna pick up a
a player now. Once they saw Swizzy and Putrick run away, they said, okay, it's a 2v2 now. I like those odds. We'll take those Itt van az odds. előző game Going nyertese. in their favor. Nyertesei. Próbálnak rámenni egy emberre. Mint látjuk. Így, az ráment egy Hoppá. But now he one stuck on the bottom of the mountain. Jaj. Pablót szétlövik. Now putting some shots in. Pablo gets Leterik a sniped. He has no shieldjét, be choice kell but nyomni a to két really big shieldet valószínű. Itt van a társa mellette. Őt is eléggé szétlövik. És nincsen túl sok életük, de föl tudnak healelni. Esetleg Wingo odaadhatná még Beviszénynek azt az egy big shieldet, hogy ő is maxon legyen. De ezt majd ők egymás között eldöntik. A surprise little present as they slowly creep in it, get closer and closer. Get the shots, get the crack, and now continue. Close quarter combat commences. One shot is all it takes. Pablo hitting it. Rezonék eddig elég konzisztensen játszanak, úgy gondolom. Szóval kíváncsi vagyok, hogy vajon Milán tippje bejön-e, és valóban meg fogják-e nyerni ezt az egész turnamentet, avagy nem sikerül kivitelezni. Mishatini now trying to kind of take one of those back and forth box fights for the combat cash. In these situations, you might think they're just fighting for the loot. They just Malibuka és Mörstettség közben harcolnak OGV-jel, megpróbálnak bemenni a boxába szerintem. Talán refresh kell nekik, talán a Storm Surge miatt, talán mindkettő egyszerre. Jól látom, így igaz, ez egy 2v1 szituáció, tehát fontos lenne megnyerni ezt a 2v1-et számukra. Hát valószínűleg így van, nem a Storm Surge miatt csinálták, ugyanis hát amint láthatjuk, egészen sokkal vannak a damage fölött. Itt van Rezon és Védál, ők is megvannak. Storm Surge-ből 295-tel vannak a limit fölött. Kék AR, kék autoshotgun, egy Big Shield, 20 Flowberry Fizz azonban csak, ami nem igazán jó. Nem tudom, hogy Védálnál pontosan milyen hílek vannak. Flixi és Jenis úgy látszik, talán minthogyha Back Flixi. Yanis was actually able to reboot him. Last we saw Yanis, he was kind of getting chased away by Pink and Vico. I do believe towards Grand Glacier. So not only elméletileg one true battle sikerült rebootolniuk Flixit, mert megint meghaltak. Valószínű, ismét kontesztelték őket Reckless Railways-be. Ha odaugrottak, nem vagyok benne biztos, mert nem láttam őket a game elején, hogy a mongrálékat néztük. De valószínűleg sikerült akkor kivitelezni a rebootot, és visszatértek a gamebe, azonban Flixinek nincs túl sok HP-ja, és nincsen túl sok Storm Surge damage-ük se, szóval most vagy killeket kell szerezniük, vagy be kell ugraniuk az alattuk lévő boxba, vagy be kell, vagy továbbra is lőniük kell ott a távolban lévő embereket, és hát ott a messzebb lévő embereket. Az egyikük lő, másikük közben Flowberry Fizzezik, elfogy a Flowberry Fizz, 2 darab Big Shield van már csak náluk. Muszáj lenne. Közben Jenis nagyon durván lebímelik, meg is halt. És igen, Jeniszt, és közben megérkezik hátulról a másik csapat, és fejbe lövik. És Jenisnek és Flixinek ennyi volt az 5. mérkőzése.
Tyson és Vino közben itt vannak, ha jól tudom, közel Seti és Kami kezdőhelyhez, azonban Setit és Kamit nem nagyon látom, közben egy Stormfight van, Tini és Mishaf halnak meg, Tyson és Vino próbálnak damage-et keresni, bár nem tudom, hogy minek, ugyanis 500-zal vannak a limit fölött, szóval nincs szükségük Storm Surge-re. Azonban Samokinak és Wheatnek lenne szüksége, azonban Wheat már sajnos meghalt, szóval Samokinek egyedül kell megoldania. 84-jel már csak most 60 vagy 84, igen 84-jel vannak a damage limit fölött, már 95-tel. Gondolom halnak meg az emberek, úgy egyre följebb kerülnek. Hát csak 56-tal van azonban fölötte, szóval kéne neki még egy kevés damage. Egy mini shieldet esetleg bejátna, bár nem nagyon tud valószínű, mert tudja, hogy itt vannak közel az ellenfelek, és óvatosan csöndbe kell maradnia. Valahogy el kell mennie, el kell menekülnie 2v1-be, tudja, hogy nem tudja lehozni a 2v1-et. Itt van Thomas HD és Queasy, ők az előző két meccsükben nem teljesítettek jól. Most túléltek, most a kör közepe környékén vannak egy dobozban. Esetleg ez nem feltétlenül ez nem feltétlenül jó, hogyha nincsen Storm Surge-ük, azonban hogyha megvan a Storm Surge damage-ük. Rezon, bár Védál meghalt, és csak 14-jel van a Storm Surge limit fölött. Kíváncsi lennék, hogy Védál mikor halt meg és hogyan. Lehetséges, hogy esetleg a szigetér való harc közben halhatott meg. Kíváncsi vagyok, hogy Rezon mit tud esetleg szólóban alkotni, valamint, hogy meg tudja nyerni. Itt van Seti, Kami meghalt, amint látom. Őket kerestük, ugye ott a dropspotjuk környékén nem voltak ott, de úgy látszik, hogy Seti még él. Most Setinek kell szólót lácsolni, az előző gameben pedig Kaminak kellett. Itt van Rezon, elfogytak a shieldjei, egyetlen medkitje van, 5 darab crashpadje, azonban zónba talál egy embert, és megszerzi a knockot, az ő kijelelt, és valószínűleg megpróbál majd rámenni a lootra, így igaz. Itt van a társa a halott embernek, és meg is tudja szerezni a lootot, egy lila sniper volt az adott embernél, valamint szerez Flowberry Fist is, amit el is fog nyomni, nem tudom, hogy utána kicseréli esetleg a sniperre, vagy megtartja, de ha jól látom, meg fogja tartani, megpróbálja szerintem lefájtolni az 1v1-et, tört mind a két ember, Rezon visszamegy healelni, ahogy csak Lysen neki volt medkitje is, és egy Big Shieldet iszik jelenleg be. Közben Seti összeszed egy killt. Így megszerzi az első killjét, így már talán a Storm Surge nem lesz később problémája. A lobby fele még él, 5-29 csapat még él. Próbál rotételni a körbe, viszont nagyon messze van a körtől. Nagyon sok csapat, szóló, és az egyik legfontosabb csapatban is. Ott látom közben Noah Riley-éket, Noah Riley-t és Aquát, ők még élnek, nekik is lenne mit javítani, ugyanis az első gémik óta nem sikerült túl jól a következő 3, és a második helyről a 13-ra leestek, amivel kiestek a nagyobb pénznyeremények közül, de a holnapi nap még mindig fent áll, és Mongrálé kezdő helyére szűkül egészen a végső zóna, hogyha meg tudták volna tartani ezt a helyet,
kiszedni az összes falat, kimaxolni a nyersanyagot, és innen esetleg távolra lövöldözni és megszerezni a Storm Surge-ot, vagy ugye a killekkel, amiket szereztek, azzal is esetleg már meg lehetett nekik a Storm Surge. Itt maradhattak volna, lehetett volna pótnyersanyaguk, de sajnos túlságosan, ha jól tudom, szerintem ők mentek rá valakikre, vagy ők rájuk mentek, nem vagyok benne biztos, azt nem láttam. Demonkrál meghalt, Mr. Savage megpróbált rebootolni, a legszéfebb pozícióba próbált, de még így is volt ott valaki, és meghaltak. Azonban most Thomas HD-t láthatjuk, ahogy éppen szétlőttek egy embert a levegőben, megpróbálnak utána menni, megpróbálják megszerezni a killt, kell nekik a refresh, 86 buildje van, bemegy a boxba, megszerzi a killt, megkapják a refresh-t, bedobják a boxba, benn is vannak a körbe, ha jól látom, a körnek a legszélén, közben itt van Rezon szólóba, 81 fája maradt mindössze, 70 fa, egy medkitje maradt, muszáj valakinek beugrani a boxába, hogyha szeretne még több pontot szerezni ebben a meccsben egyedül. Tyson és Vino közben fönt vannak a high groundon, ami szintén megint csak egy nagyon jó esélyű, hogy még följebb jöjjenek. Az előző gameben is ők voltak először a high groundon, csak utána nem sikerült végig megtartani és megnyerni a meccset, de most talán van még egy esélyük, hogy meg tudják ezt húzni. Even in that last game when it came to fruition, Pablo and Bevies are still able to come out on top without a single heal in their inventory. As Reason still trying to go through unnoticed. Luckily for him, the zone does pull back, but it's a blessing of its own. Megkezdődik a rotation közben. Razon próbál damage-et szerezni, 4 buildje maradt mindössze, megpróbálja a medkit play-t összehozni. Hát nincsen semmi, csak gyalog tudja megoldani. 4 darab buildje maradt mindössze, 3 build maradt mindössze. Muszáj megölni egy embert, mivel nem tud tovább rotálni, nincsen segreplőrje, nincsen semmije, egyedül maradt. Nem biztos, hogy a legjobb ötlet, hogy Thomas HD-re és Queasy-re megy rá pont. Nem feltétlenül jó. Egyetlen buildje maradt. Azt is elhasználta. Próbál keresni killeket, de sajnos lelövik. Ennyi volt Rezonéknek a game-e. Azonban itt van az előző game nyertese, Pablo Vingo és Baby Saint, vagy ezek már az előző előtt game-nek a nyertesei? Nem vagyok benne biztos. Mixon pedig a Stormba heal-el ismét. Thomas HD teljesen a low groundon tarpol, Queasy-vel mind a ketten élnek még. Egész jó lootjuk van. Bár mondjuk Thomas HD-nek már nincs sok buildje, de lehet, hogy Queasy-nél még van nyersanyag. Vino és Tyson éppen guildfight-olnak a high groundért, és elveszik tőlük a high groundot, amivel ismét elvesztenek egy nagyon nagy előnyt. Az előző gamebe is, ha jól emlékszem, azért bukták el a gémet, mert nem tudták teljes mértékben megtartani a high groundot, de javítsatok ki, hogyha tévedek. Közben Vino megpróbál egy killt szerezni, közben máshonnan lelövik. Egyetlen lövés kéne már csak neki. Tysont elveszti, közben meghal még egy ember, 10 vannak életben, abból 6 csapat. Vinónak muszáj heal-offolnia, nincsen túl sok HP-ja és csak 2 medkitje maradt. Thomas HD szintén heal-offolnia kell, Queasy meghalt. Viszont elkezdik túrni, így meg fog halni a körben. Malibuka és Merstouch még él, és hát Merstouch már nem csak Malibuka. 4 buildje maradt hátra, ő van toppon. Megpróbál kimenni. Talál egy kis materiát, nem túl sokat, de ő van a high groundon egyedül. Vino éppen most halt meg a körben. Úgy gyerekek, kurva nehéz. És Mixon még mindig heal-el a körben. Ő volt az, aki 1 perccel ezelőtt körülbelül
Does a good job of blocking off Mixon, feeding him to the wolves on the low ground. 2v1 van már, csak Malibuka meg fog halni, és ismét újabb győzteseink vannak az 5. gamebe is, 5 gameből 5 különböző győztesünk van, és ők sem egy nagy csapat, ők sem egy olyan csapat, akiket sokan vártak, hogy győztesek lesznek, de sikerült nyerniük, és nézzük meg, hogy hát mire is mennek ezzel a győzelemmel. Nézzük meg a Fortnite-on belül a leaderboardot, hogy mi a helyzet. Rezon és Védál még mindig az első helyen vannak. Malibuka és Merstach följöttek a második helyre 2 game alatt, a 26 vagy 27. helyre sikerült följönniük a második helyre. 22 ponttal vannak Rezonék mögött. Volko és Vortexers a harmadik, 3 pont lemaradással a második helyről. Pink és Mixon, ugye Mixon volt az, aki nagyon sokáig heal-offolni tudott itt az utolsó körökben. Följöttek a harmadik helyre, vagy ők eddig is itt voltak a harmadik, vagy a negyedik helyre, ők azt hiszem, hogy kicsit lejjebb voltak, szóval ők is sikerült, nekik is sikerült följönni egy kicsit, 232 ponttal, csak 30 pontra vannak igazából az első helytől, az teljes mértékben behozható, még nekik is bőven van esélyük a végső győzelemre. Itt van Pablo Vingo és Baby Saint, ők is az 5. helyet tartják szépen, próbálnak, nem tudom, hogy nekik most ez a game hogy sikerült, 8-ak lettek 4 kill-lel, nem jó, de nem is annyira rossz. Itt van Tyson és Vino, ők viszont nagyon sokat tudtak javítani ezzel, azt hiszem 4 vagy 5 helyezést is akár, 198 ponton vannak, nincsenek annyira messze a top 5-től, mindössze 13 pontra. Itt van Queasy és Thomas HD, ők is nagyon sokat tudtak javítani, ők az elmúlt gémekben nem tudtak jól teljesíteni, meghaltak kétszer és offspawn egymás után, de most sikerült összehozniuk egy 6 killes 5. helyet, amivel följöttek a 7. helyre. A kimondhatatlan nevű ember és csapattársa pedig itt van a 8. helyen 180 ponttal továbbra is. Ők azóta a második game óta 164 pontról csak 180-ig tudtak felmenni 3 game alatt, de még így is a 8. helyet tartják, szóval az a game nagyon jól men nekik. Noah Reilly és Cypher és Aqua is fel tudtak jönni egy 4 helyezést. Nem túl jó, de nem is rossz. 12. hely, 3 kill. Fair. Itt van iDrop és Nebs is. Viszont Jenis és Flixi leestek a 15. helyre. Mindössze 3 mérkőzés alatt az első helyen voltak a második game után, és most már csak a 15-ek. Nekik nagyon nagy comeback kell ahhoz, hogy visszaérjenek az első helyre Rezonhoz és Védához, a 2 német csapat. Itt van még Kami and Seti, nekik se úgy megy ez ahogy elképzelték szerintem. Nem tudom. Itt lejjebb már csak King és Phaser van. Nekik sem megy úgy, ahogy kéne. 16 pontjuk van. Úgy, ahogy Mongrálnak és Mr. Savage-nek is mindössze 16 pontja van. 46 és 47. helyet foglalják el ők ketten. Nekik valami isteni áldás kell ahhoz, hogy egy sokkal jobb helyet tudjanak összehozni ennél. Úgyhogy ja. Nézzük a mai nap utolsó meccsét. The intense battles, but it's nice to see that. Good to see Malibuka and Mustache really doing well as well, because I feel like this is a duo that's kind of gone a little bit under the radar in terms of a lot of people's predictions as the people that could win FNCS this season. So it's nice to see them doing really well, even though that zone was a favorable one for them. Nézzük Mr. Savage-éket. Perfectly marked. Yeah. Okay. Let's go. Nézzük, hogy Mr. Savage-ék mit
összehozni. A utolsó gameben a mai Remember to napon. jump on the lines with the fucking building. Like 3, 2, 1, go. I got glider bug. Look towards the marker, like not straight on it, but like the same direction, you know? Yeah. Or look to the left or right of it. Kíváncsi vagyok, és sikerülne megnyerniük a kettőt, és mint az előző gamebe, és hogy vajon az sikerül-e utána is. Tovább menniük. This guy's got a good upper scope. I He's got can't. far down. He's got Yeah. low down. He's gonna go on this, I think. I'm landing in here if there's a gun. I need to go left. I need Yeah, to go left. same, I'm landing same. this. I'm landing under. I got a pistol. One kid's a logout. Put Okay. it on me. Nice. Three dead. Nice. The kid's gonna push me, I think. Okay. I'm playing safe. Őket sikerült You pushing you or megölni. no? Yeah. No, he's above me. Play safe, play safe. He's He grappling. grappled. I got berries. Let me put berries real quick. Is he there? No, You see him? he's past hill, I think. Okay, go, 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 go. Quick. There. There. Alright, just go get the pull back down. I'm getting He's still 24. Nice. You need to be careful of other teams now, bro. Sikerült szerezniük egy killt, és Let me drop you a mini and get barrels. még sikerült egy Smart. kis damage-et is összehozni a másik Couple emberrel. barrels. Quick. On it. Mi az, hogy szozd meg? Let's not get Jones in, so just loot all the fucking chests first. Yeah. Be careful be careful like north, okay? Cause it might fucking come up from both, you know? Yeah. Alright, grapple. That's it. Got double grapple. EMPs here. Úgy látszik, most chillelnek egy kicsit. Majd visszanézünk később. Ám itt még indul. De majd This has been such a fantastic day one of the FNCS Grand Finals, and I was beginning to think there for a moment that Reason and Vidya were gonna run away. Na vajon most miért Them tudják going kacsatáni down a little restart? bit earlier than they hoped in that last game gives us one entertaining last game. Yeah, it was a difficult zone as well. It kind of went up this ridge where if you didn't have a grapple blade and you didn't have a lot of materials, it was... Elvileg nem mindenki jutott be a hatodik gamebe. One more game to be played out today, 6 more tomorrow. As a reminder, it is a 2-day competition. Points are going to be multiplied by 1.5 tomorrow. It's just going to make the stakes that much hotter. Mongrálnék nem én. You got to give a huge round of applause. Malibu Mustache, Veno Tayson, a little bit of a slow start to the day, but they have picked it up and remained consistent since then. With this being the last game of the day, we'll see who ends up on top. Let's start it. Hát, hogy le fogják játszatni ugyanúgy, mint a semifinals-ben. What changes are we going to see to the Ping playstyles elvileg nincs. in the last match? You already have a good understanding of who rotates in your surroundings, who Kami és Seti nem jutott, valaki azt írja. your POI, or even just split. We've seen Pink and Vico Itt make elmélet. changes, but a duo that hasn't made too many, at least in 90 játékos, Thomas 50 and csapat, Queasy. Are they going to be the ones? 10 ember nem jutott be a gamebe. It's gonna be a good opportunity them to start off hot, and exactly does is Cringe goes down to fall damage. Itt That's not something you see every day. Arab. This is truly the OG season. I know he's from NA, but shades of ránék már Nick meg coming mit out. csinálnak. A tragedy for Cringe. Na, Sangil, though, jó kérdés. can he get both? He knocks Nézzük közben, hogy itt mi történik. is all it's gonna take to end the Szállindom, day bazeg, off. meg kiszállt. Buys from the vending machine a big pot. Shield comes through, has that hammer pump shotgun. And it looks like Gabix is just one shot away from being eliminated. Both players are here, Jacob. Yeah, I was gonna say, even with the big pot that Sangil was able to just take right there, still one shot is all it's gonna take. Gabix on the other side. This is where Sangil is breaking through the build. A little bit of a pre-fire coming out from Gabix. And this fight will continue. Both of them. Kíváncsi vagyok, ki fogja megnyerni. Well-placed shot.
Senga needs to be careful, and És még takes two. Maybe it takes two from Gavin meg is there with tudja, the frenzy, but he ends up on top, giving him a hogy még mercy, fel is tudja another szedni a shot in társát. this last game. More than enough. Merstach Malabuka once again. Közben Malibuka és Merstach a boss. From the NPC boss here in fencing fields, and now will make their way towards the vault. Business as usual over here towards fencing fields. Nothing changing too much, too drastically. Kind of splitting the drop between them and Cade and Diox, who've been performing pretty consistent outside the last couple games. Van Pink and Pink. Vico, the fight against Hero and Kudo will Ők continue. ismét Forecast harcolnak power so important for their off-spawn strategy, and they have a másik chance to csapattal, 2v1, aki ide break to the ugrik. box at different angles, but he's Egyelőre just 2v2 van. to dodge a lot of what's being fired at him and still manages Nagyon to fire fontos, hogy shots. kiszerzi meg az első killt a másik csapaton. Turn it around here. Ki tudja összeszedni az első killt. Nagyon sokat számít. Egybe vagy kettő. Kell harcolni. Hopping in the distance, Flowberry Fizz, just trying to see what all this noise is about. Is it something they can take advantage of? Vico running out of builds, 5 left. Janice now shooting over in that direction, just making it exponentially harder for a lot of these players to survive. Now the high ground from Vico beugrik a boxba, megszerzi az első killt. Nagyon fontos, de most föl kell healelnie, ugyanis 60 élete maradt mindössze. Megjött a third party. Jól hallottam a kommentátor, azt mondta, hogy Jenny, így is van, Jenis ideért. Valószínűleg nem sokára jön társa is. Vicót szétbombázza közben. Nem tudja megcsinálni az editet harmadjára, csak sikerült neki. El kell menekülni, a társának sincs sok HP-ja. Neki sincs sok HP-ja. Nagyon kevés HP-ja van Vicónak. Jenis utána megy, megpróbálja összeszedni a killt. Flowberry fizzezik, közben Vico elveszi az összes falat. Elvette a falat. Így igaz, meg is szerzi a killt. Meghal Vico, és Pink egyedül marad nagyon kevés élettel. Valamint nulla rotation tárgya. Közben nézzünk rá, hogy Mongrálléknál mi a helyzet. Farmolnak, jó cikk. Fencing Fieldsnél Malibuka és Merstachet lehet, hogy akár meg tudnák fogni majd. Nem tudom, hogy mi itt a tervük pontosan. Kíváncsi lennék, hogy végre, ha egyszer bejutnának a endgame-be, mit tudnának alkotni. Meg most még egy nagy gémmel megpróbálhatnák esetleg egy nagy gémmel lenne esélyük viszonylag fölkerülni a tabellán legalább az első 50%-ba. Az semmiféleképpen nem lenne nekik rossz, így a második napot pozitívabban kezdhetnék, ugyanis nem kéne szinte a nulláról kezdeniük, mert jelenleg teljesen úgy állnak, hogy szinte a nullán vannak. Continuing with the aggression, 6 builds though, as Vanyak once again getting closer. Sinad down below, looking for a shot, looking for an option, but Pablo and Bevies, they know that something's up. And there you can see, after the last couple of games, they gotten themselves into top 5 position on that leaderboard, especially coming through with a big VR here in the finals. Got to be able to keep that momentum going. Doesn't matter how many teams end up in your direction. I think they're going to be the safest ones, just towards the out. Don't really have to worry about Andalex and Sato or anybody else pushing on over in their direction. You can see forecast towers now being fought for. Putrik és Swizzy közben itt harcolnak a aranyért. Rajtuk kívül. Itt vannak a botok, nem tudom, hogy valaki megszerezte már a kártyát, mert azt nem látta.
they gonna fully go for it? Are they gonna contest it? Or do they just have it free? Those are the ones at least making the risk to try to go down and make a play for it. And I do believe Kuchuk and Swizzy were able to capture it for Vagy themselves. lehetséges. There goes Már one be forecast is. tower down. Akti oppá, közben Mörstech szerez egy shot snipe-ot, és valószínűleg valahol itt lehetnek mongrálék is, szóval gyorsan nézzünk át, hogy itt mi történik. Jelenleg nagy menekülésekben vannak, szóval most egyelőre nincs mit nézni ezen. Itt van így, és van itt is van mongrál és Mr. Savage, közben itt futtároztak. Itt van Janis és Flixi közben. Valatom Flixi meghalt. Egy pinkkel. 25-öt sebezt mindössze a shotgun. Meg kell próbálni ráditelni. Nagyon rosszul jön ki a boxból. 69 HP maradt. Pinknek még van valamennyi shieldje is, ha jól látom. Looks around, even sees Phaser up top. That's King and Phaser hunting down this position slowly but surely, threatening the third party. I don't know if Pink got the memo because he's trying to escape. Lehetséges, hogy ezután a meccs után egyébként újra fogják indítani ezt az utolsó meccset. Ugyanis nagyon sokan azt írják, hogy nem került be sok ember a játékba, valamint látszik is, hogy 50 csapat került be, azonban csak 90 játékos, ami azt jelenti, hogy 10 duónak hiányzik az egyik fele. Eléggé nagy hátrány, hogy szólóba kell meg fightolni. Nézzük, itt vannak az FNCS, hát egyelőre az első helyen álló játékosok. Snooty Steps-be ugranak egyébként, láthatjuk. Meg is szerezték már a medált. Itt van a védel szemszögéből is. A mongrál és Mr. Savage. Végre sikerült szerezni egy killt off-spawn. Valamint azt a kurva mi történik. Valamint túléltek mind a ketten, és egyelőre nem állnak olyan rosszul. Védel és Rezon még mindig az első, Merstech és Malibuka följött a második helyre, ugye ezt mindenki, ugye ezt láttuk is a leaderboardon az előző game után. Jó gamük volt, közben Volkot majdnem elcsasználpolták. Úgy, mint engem a délutáni streambe. Ez nagyon komoly volt amúgy. Kösz, Milán. Közben itt az első mérkőzés győztesei, azóta nem nagyon láttuk őket. Itt van Putrik is, meg nem tudom, mi a neve az úri embernek. You can see Arya and Loken, they're interested. There's something that they want here as they continue pickaxing for a wall, doing anything that they can to potentially do a bit of damage or even take the combat cache. But for now, Combat cache-ért megy a harc. Kék fegyverek, valamint a medkit, Big Shield, vagy mini shield, tehát a healekért való harc megy itt inkább, mint a fegyverekért. Nagyon ki fogja megszerezni.
Lehet, hogy megpróbálnak majd valami okosságot itt. Hát, hogy valaki be fog ugrani egymás boxába, aztán lehet, hogy csak abba hagyják és feladják az egymás, hogy is mondjam, basztatását, és csak el lesznek egymás alatt vagy fölött. Aztán lehetséges, hogy Swizzyék nem akarják annyiba hagyni, mert kell nekik a Storm Surge damage. Pedig a cash meg tudták szerezni. Hoppá. Közben Mixon nak Mixon az egyik ember. Úgy látszik. Nowhere in this game, and there's 2, 3, 4 teams on the minimap looking in this direction, some still rotating. So what Ő az egyik ember. Nagyon szép volt a edit play. És meghal. Mixon volt az egyik ember, kinek nem jutott be a társa a gamebe. Emiatt lehetség. Közben itt van Mongrel és Mr. Savage. Ez meg ez a pickaxe keci. Ez nagyon komoly. Mr. Savage fönnül a tetejébe. Közben Rezont elsnipolják. Újraindítják ezt a gémet, akkor a Mongráléknak ez egy jó game lesz. A Mongrál, hogyha újraindítják, akkor nem feltétlenül lesz ez egy előnyös dolog. Mongráléknak. Szóval bár nem valószínű, hogy az utolsó gémet újra, ugye az utolsó gémnél nem valószínű, hogy újra tudják indítani. Szépen visszavonulnak. Kíváncsi vagyok, hogy vajon ki fogja nyerni a 6. gémet, és hogy lesz-e 6 különböző nyertesünk az első nap. You said it yourself, will that elimination be enough for him to try to stay alive? And well, the answer has been given to us by Tayson himself. No, it's not enough to outlast one of the superstars of the region. Pablo, Bevies, not too much to do for them except for wait for zone. As soon as they get that far pull, that's when they start to make their rotation on over, saving those grapple blades until when they need them most. Going right back to where they came from at the fencing fields. They said, let's make a rotate, get a quick elim, do a bit of damage, and go right back home to where we started off. Öcsék visszajönnek a kezdőhelyükre. Fencing Fields-ben, mint láthatjuk, Merstesnél ott is volt ugye a Mythic Scar. Közben Hiro egy gyors dupla edittel megpróbált rá lőni egyet. Itt van Kidu és Kiro, akik mindig kontesztelik Pinket és Vikot. Ők keveredtek fightba. Nem mondja is a kommentátor úr, hogy mi a helyzet. Nézzünk rá Mongrálékra, hogy jelenleg mit csinálnak. Amint látom, ugyanazt csinálják még, mint eddig, 181-en vannak a damage az izé fölött. A Storm Surge damage fölött. Szóval azzal nem valószínű, hogy problémájuk lesz. Itt van Vít és Samoki. Itt van Noah Riley, viszont Aqua meghal. A Noah Riley egyedül maradt és szólóznia kell.
Azonban 250-nel van a damage limit fölött, Storm Surge limit fölött, szóval nem valószínű, hogy az okozná halálát. Tudja, hogy a körben van még kint egy csapat, és lehetséges, hogy megpróbál visszamenni csapattársának a kártyájáért, avagy csak lootot keres. Nem vagyok biztos. Lehetséges, hogy megpróbálja tolni a társát, vagy nem tudom, hogy mi a terve pontosan. Lehet, hogy ismer loot olyan helyeket, ahol még esetleg lehet elszórva loot. Itt vannak Thomas HD-ék. Nem állnak túlságosan rosszul, egy jó game az most eléggé jól jönne nekik. Följutnának ők is a top 5-be, bár ők is ott vannak ugye a környékén, a top, azt hiszem ők a 6-ak. Közben látjuk, hogy Pixit és Voxot eléggé csapkodják a villámok, a Storm Surge villámai. El kell kezdenie medkitelnie Pixinek, muszáj valamit csinálnia. Nála volt a Peter Griffin shotgun, ami azt jelentheti, hogy rezonék nem élnek, de rezonék még élnek, pedig ők azok, akik Snoopy Steps-be ugranak. Nem tudom, hogy sikerült megszerezniük. Nagyon szép. Bejött a sniper shot. Már csak 20-szal van a damage limit alatt. Még egyszer kéne lőnie. Még egyet kéne sniperrel lőnie, vagy akár az SMG-vel tereznie. 24, 65-tel van a sebzés alatt. Majdnem most már 30-al van fölötte. Ez talán elég lehet neki, hogy továbbra is életben maradjon. 70 pontjuk van. Szólóban nehéz lesz sokkal többet összehoznia. Itt van mellette Noah Riley, ő is egy szóló, mivel tudjuk, hogy Aqua korábban meghalt. Itt van Tyson és Vino. 202 ponton vannak, ők benne vannak, ha jól tudom, a top 5 vagy ők voltak a top 6 lehetséges. Nem vagyok benne teljesen biztos, de ők is közel vannak. Nézzünk rá gyorsan Mongrálékra, hogy mi a helyzet. Még élnek, szóval mondjuk, most lehetséges, hogy most egy jó gémet össze tudnak rakni, és akkor talán a holnapi napon, ha egy jobb napjuk lesz, ott látszanak is a mapon, ott vannak OO9 és OO8 néven. Szóval közben Noah Riley próbál killt szerezni. Egyel van a damage limit fölött. Muszáj lesz neki egy killt szerezni, ugyanis 24 HP-ja van. Nyersanyagból sincsen neki sok. 24 építménye maradt. Vagy 24 építményt tud már csak lerakni. Hogyha alul Rezonra megy rá, Rezon nem nagyon foglalkozik vele, de még él a társa és véd el, szóval ezt nem valószínű, hogy ez a legjobb ötlet, amit életébe kitalált. És hátba is lövik. Védál és Rezon még élnek, 278 pontjuk van, megpróbálnak ráállítani Double-re. Nem sikerült damage-et szerezniük. Védálnak és Rezonnak is érdemes lenne esetleg lehet elnyomni egy-egy minishieldet, vagy akár kettőt is. Védál tudja, hogy ott még van loot, meg is szerzi. Visszajön a körbe, nyomja a medkitet. Nincs, egyiküknek sincs buildjük. Muszáj illeket szerezniük, vagy ezt a két játékost, aki fölöttük van, muszáj lenne megölniük. Buildek reményében, nyersanyag reményében, ugyanis nem tudnak építeni. Jó oldalán vannak a körnek, de nem tudnak építeni.
fölöttük Merstach, egy szóló játékos, akár hogyha erről tudomást szereznének, akkor talán be is ugorhatnak a boxába. Annál egy lila sniper, egy darab big shieldje van viszont healként mindössze, ami nem lesz túl sok mindenre elég. Arra lennék kíváncsi, hogy Mongrel és Mr. Savage jelenleg mit csinál, vagy hogy élnek-e még, mert ők a körnek a rosszabbik oldalán voltak. És vajon élnek-e még, túl tudtak-e jutni körön? Nem látom jelenleg a nevüket, de mintha ott láttam volna egy OO, hogy is van, ott láttam egy OO 8-at, így igaz. Rezon megölte Merstachot. Védál, nem tudom, itt van Védál, és mellette sikerült szereznie építőanyagot, és sikerült megszerezni azt a refresh-t, amit kerestek, így még tovább növelhetik előnyüket. Ott van Mongrel és Mr. Savage, még mindig élnek, bele kerültek végre valahára a várva várt. Az meg nem tudok beszélni már. 3,5 órája kommentálok. Szóval bekerültek végre a várva várt endgame-be. És Thomas HD és Queasy van a high groundon. 4 úristen el is találta Squid. 500, azt a kurva, 200. Esó. Thomas az mit csinál? Védál és Rezon próbálnak bekerülni a kör elejére. Próbálnak kileket szerezni, sikerül is nekik, megölnek egy egész csapatot, itt van még egyszer a refresh, azonban Védál lemegy a földre, másik csapat, egy másik boxból rájuk editel. Rezonnak muszáj lesz medkitelnie, van még a zsebében ezen kívül 2, majd nála van egy Lega SMG is, ami jó. Mongrel az éppen nem tudom mit csinál, de valahonnan nagyon leesett, vagy én nem tudom. Ha jól látom, akkor talán Mr. Savage meghalt, mert nem nagyon volt vele senki. Rezon ismét elnyom egy medkitet, már csak egy maradt a zsebében, és 2 darab buildje van, azonban nem tudja replace-elni a falakat, ezért meghal. Itt van Vino és Tyson. Egész jó gémet futnak jelenleg. Igen, ott van Mongrel már, csak ha jól látom, egyedül kell valamit alkotnia. 15 csapat van hátra, most már elkezdenek jönni lassan a placement pontok, sőt valószínűleg most már jöttek nekik bőven a placement pontok. Esetleg egy top 5-öt, egy top 4-et össze tudna szedni a Mongrel, az nem lenne rossz nekik. Még mindig Queasy és Thomas HD van a toppon, azonban leszedik. Vino és Tyson fogja ismét megszerezni a high groundot harmadjára ez a tournament során, ami elképesztő, de még így is meg kell ezt tartaniuk a meccs végéig, hogyha bármiféle esélyt akarnak a győzelemre. Ha meg tudják tartani a mérkőzés végéig, akkor szinte garantált a top 3, vagy a top 2. Queasynek nincsen már semmije. Vinoék közben kilőttek valakit a levegőben. Queasy 18-20 HP-val próbál valamit csinálni, beissza a Big Shield-et, van lenne még Flowberry Fizz is. Mongrel vajon éle még? Ez a kérdés. Ha jól látom, már nem él. 5 csapat maradt. Queasy 10 HP-val van, egyetlen egy tick a Stormtól, és vége van a mai napjának. Leugrott Kidu be kell ugrani a boxba, muszáj lesz beugrani a boxába, muszáj neki egy refresh találnia, nincsen semmi Mattia, muszáj lesz editelni a Kidunak. Kidu lelövi a right hand pickkel, Tyson és Vino van a high groundon, 3 csapat van hátra. Jerry beugrik a boxba, egyedül maradt, ja nem, még 2-en vannak, 2v2, Vino leesett, Tyson van fölül, Jerryt meg tudják ölni, a csapattársa a Stormba kempel, és valószínűleg Tyson és Vino meg fogják nyerni ezt a mérkőzést, megtartották a high groundot, Tyson megy vissza, próbál
It's all about the medkits. Veno has none. Veno éppen, hogy egyetlen egy másodperccel előbb meg tudja ölni ellenfelét, és meg tudja szerezni a Victory Royale-t. Ezzel valószínűleg meg fogják szerezni vagy az első, vagy a második helyet. Nem tudom, hogy mongrálék meddig jutottak. Mindjárt meg is nézzük, hogy mi a helyzet a Rezon és Védál még mindig az első helyezettek, viszont Tyson és Vino följöttek a második helyre. Mindössze 7 ponttal vannak Rezonék mögött. Malibuka és Merces harmadikra leestek, viszont Easy és Thomas HD följöttek a negyedik helyre. Jaj, bazd meg. Pillanat. Várjál. Hoppá. Itt a na, szóval Rezon és Védál följutottak az első helyre. Tyson és, vagy továbbra is maradtak az első helyen. Tyson és Vino följutottak a második helyre. 7 ponttal vannak mindössze Rezonék mögött. Rezonék még így is, hogy nem jutottak el túlságosan messzire, így is meg tudták tartani az első helyüket. 16-ak lettek, azonban lett 6 killjük, az miatt a 6 kill miatt sikerül csak megszerezniük ezt a megtartaniuk az első helyet. Ezt kerestem, köszönöm. Aztán itt van ugye a harmadik helyen Malibuka és Merstat, negyedik helyen följött Thomas HD és Queasy. Queasynek kellett az a hatalmas szóló clutch a végén. Aztán itt vannak itt van Pablo Vingo és Bevi Saint, itt van Vortexers és Volko, itt van Ping és Mixon. Aztán, hogyha jövünk lejjebb, akkor itt van Non Riley és Aqua, ők nem teljesítenek túl jól. Lejjebb estek az előző gamejükhöz képest, 9. helyre visszaestek a 12-re. Itt van iDrop és Nebzők, körülbelül ott maradtak, ahol voltak. Lixi és Janis 18. második helyről leestek, vagy az első helyről, második game után első helyről visszaestek teljesen a 18-ig, kontesztelve lettek, és nem tudtak egyszerűen semmit csinálni. Kami és Seti 26-ak, ugyanígy végeztek az előző game után is. Mongrálék följutottak a 40. helyre, nagyon szép munka. 70 pontjuk van, ez a game, ez nagyon jól jött nekik, 7. hely 4 killel, sikerült végre valamit kezdeniük, úgyhogy ez holnap, ha esetleg tudják ezt folytatni, amit ma elkezdtek, még tovább tudnak esetleg fejlődni, több kill, jobb helyezés, Mongrál egyedül kellett itt a végén megpróbálnia valamit intézni, hogyha Mr. Savage esetleg vele lesz már holnap az endgame-be, akkor lehet, hogy akár össze tudnak szedni egy győzelmet is, és akkor még bekerülhetnek esetleg a top 10-be, vagy annak a közelébe. Phaser és King nagyon-nagyon rosszul állnak, sajnos 49-ek 24 ponttal. Mindenki sokkal többet vár tőlük szerintem, hogy ez sajnos ez egy nagy csalódás szerintem a King és a Phaser feneknek. Mindjárt jövök, és akkor lezárjuk a streamet, srácok, egy pillanat. So I guess we have to strike. He's in number 2. Is this a good thing or is it a bad thing, Minnie? I mean, it's obviously a good thing. I mean, it's not going to be a bad thing to be high up on the league. I'd rather be there than Come on, guys, it's great. It's an amazing thing for them. Mate, I'm the one that's... my language has been interesting this evening. Not rude, but interesting. Yeah, I mean, you know, is it good to be better on the leaderboard or lower down? I think better would be the answer to that one. Yeah, no, they've done very well today. Very impressive stuff from that duo, of course. Queasy and Thomas, who again have done very well. We saw them in that end game too. And we get to see some of our other duos that have performed incredibly well today. And it's a real testament to see how well that the bigger teams, the more well-known names have played their own towards the latter stage of the tournament as well. After a little bit of an interesting start. Na hát, kíváncsi vagyok arra,
hogy holnap mi lesz a végkimenetele ennek a defencsének. Holnap ugyanúgy 7 órától közvetítem a defencsét, szóval akit érdekel, az jöjjön holnap 7-től. Aki még nincsen a Discord szerveremen fönt, az jöjjön föl, és nézzétek meg a bot csatornát, mert most a stream után megpróbálom kitenni a 2 mai streamet a bodra. Úgyhogy, ja. Akit érdekel holnap is a kommentálás, az jöjjön nyugodtan, este 7-től. Ugyanígy kommentálom az egész finals-t. Szóval, ja. Nézzük még meg, hogy itt mit mondanak. Nézzék meg még egyszer itt a standings-t. Így van, holnap apát faszát. Itt van Milánka. Jó napot. Ez ki is ment, nézd meg. Fejet trókodni. A köcsök. Szóval holnap ugye másfélszeres pontokat fognak osztani, tehát a killek 4 kill helyett 6-ot fognak érni. Ez talán Fortnite-on belül látszik is. Így igaz, itt van, hogy egy kill 6 pontot fog érni. És a Victory Royale pedig nem 65, hanem 100 pont fog járni. Nem volt kopogás, jó van, hála az égnek, az kellett volna. Ja, srácok, szóval holnap másfélszeres pontok. Bárkinek megvan az esélye comeback-kelni, egy nagyot Hongrálékra és Mr. Savage-ékre érdemes kijegyezni a szemünket. Kijegyezni a szemünket, köszönöm szépen, ez jó sikerült. Tehát érdemes rájuk figyelni. Ugyanúgy, mint a többi kis ponton lévő csapatra, akár még Setinek és Keminek is sikerülhet egy comebacket tolni, valamint talán még King és Phaser is, hogyha összekapják magukat és sikerül bejutni több endgame-be, akkor összeszedhetnek egy jó helyezést. Tehát majd meglátjuk. De Mongráléknek több esélyük van, ugyanis ezt az utolsó gémet most nagyjából sikerült összeszedniük, és 70 pontra föltornázniuk magukat. 240 pont, igaz, 232 pont, azt hiszem, a maradásuk, szóval majd meglátjuk. Na hát, akkor ez szerintem tökéletes végszólás, srácok. Köszönöm szépen, aki itt volt. És holnap akkor este 7-től találkozunk. Ugyanígy találkozunk hogy megnézzük. XD jó volt a komnaszajak, mentem a Lukán, jó van. Szevasztok, srácok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Aztán holnap akkor találkozunk. Na, szevasztok. Papa.